Nagyon nagy sebzés. Azt bemegyek így. És fel lehet oda menni. Na miatt oda felmenni kell, belnézek erre. Oda künni mi van. Jó, ne akadjatok el mindenbe. Érdekes egy hely ez. Ne jöttünk eredetileg, nem? Ja. Ja, igen. Ja, akkor itt már jártunk, azt hittem valami másik hely, legalább tudom, hol vagyok. Mindenféle titok van itt. Azt hittem arra fel lehet menni, nem? Hát jó, akkor nézzük, hogy van erre. Skeletónia kiszolva. Várjál, akarok egy állatot. Kell egy kvazit. Expectoro. Erre is lehet, meg arra is, meg erre is. Talán nincsen, meg egy maci van annál. Fura hangok, minden fura. Inventory offerings. Mi ez? Egy csomó cucc. Their food offerings broke the monastery and their distribution of alms seekers. Csomó ezüst cucc. Ja, az nem ér semmit. Na, ezzel itt mi van? Ez mi ez? Ja, polc. Abban a hordóban nincsen cucc. Módőr. Na, rohadt paradicsom. Remek. Nem akarok beszélni, mindegy. Tell me, what can I do for you? Te, nyerébe. Read. Na végre. A hosszas bevezető elmagyarázza, hogy Haxin... Úristen, mi vagy Haxin Szelisapfinz, úristen, feljegyzései, amelyeket a munkalapjukból adtak ki, segítettek elhozni az alkimiát a tömegekhez. A történet a serkényszóra teljes történetével kezdődik, akit tinédzserként viszkőmentesítettek, és elkezdték alkimiai kutatásaikat annak reményében, hogy helyreállítsák bőrüket. Ahogy lapoznak a lapok, továbbra is poétikussá válik, hogy Xeptizalzimzim hogyan tette félre saját kutatását, hogy segítsen az egyszerű embereken. Sokkal érdekesebb azonban, hogy Xeptizalzimzim tulajdonképpen kutatási jegyzetek, mi? Actually research notes. Eldöntöttem minden feljegyzésemet, mind a megírt, mind a még várandósokat elővehetővé teszem azok számára, akik tanulni szeretnének. Ön, aki most ezt a szöveget olvasol, valószínűleg egy ilyen ember. Turn page.
Bármennyire is csábító a bájital készítés, először is legalapvetőbb alkímiai szabályjal kezdjük, a 3 szabályával. A legtöbb összetevő megtalálható az egész férumban, finomítani kell azonban, hogy bármilyen hasznot vehessenek az alkímiában. Ez egyszerű, csak keverjen össze 3 azonos összetevőt, és egy kivonatot kap, amiből főzeteket, méregeket, olajokat és elixíreket lehet húzni. Tehát ne feledje, 3 azonos összetevőből kell egy kivonat. Vagy rím formájában, úgy tetszik. Ha kétségei vannak az alkimiával kapcsolatban, csak emlékezzen a 3 szabályra, 3-szor ugyanazt az összetevőt, akivel a kivonatot képezi. When is doubt with alchemy, just recall the rule of 3. Tries the same ingredient, form an extract excellent. Remek. Nem tudom, minek viszem magammal a könyveket. Bajod van, szobor. Megszólalt a szobor. Talking statues are never a good sign. Most az árkén miért? Azt mondod, a beszélő szobor nem jó? Miért nem? Hogy mennyi az árkéned? Nincs is árkénem, csárma. És harizmás vagyok. Ennyi. Jé. Mindegy. Szerintem azon a része merjek. Minket sejembe. Magic mouth spell. So that voice must be from someone long deceased. Ennyi. Jó van. Furi. Csak egy csont van a csontban. Ja, ott van az a szentséges akárki, tényleg itt jöttünk át a múltkor. Mennek a Brazier. Reminded the character while all machine make sure it don't grease. The statue themselves stones become loose of late and the rectangle slip. No, it's a parallax rumor that have triggered full spin once. Emlékeztető gondoknak a gépalazásakor ügyeljen arra, hogy ne kenje be magukat a szobrokat. A Stone az utóbbi időben meglazult és hajlamos elcsúszni. A kezdő peráról azt pletykáltak, hogy egyszer teljes pörgést váltott ki. Jó. Meg kéne dobni olajjal. Itt egy púcia. Hol? Most nem jelzi, Furi. Ez kint volt? Nem tudom. Furi. Nagyon fura ez a hely. Itt gözölző, de itt nincs itt az a szentséges búbánat, amivel itt elszökött előlünk. Ennek a helyre, a tetére rá tudok jutni. Ide kéne majd a fegyvereket berakni, amik nem tudom milyen fegyverek kellene ide. Na, majd ott arra menni. Meg itt nem tudtunk átmenni a múltkor. 30-as soha nem dobunk.
Na jó, még egyet poénból. Még a 20-as dobnék, akkor se lenne meg. Amúgy hogy lehet megdobni 30-at se, vagy mi? Na jó. Nem lehet megtámadni se. Sturi! De nem ad semmi. Egyszerűen amúgy itt kint voltam. Azt hiszem. Ja, igen. Jó, nem érdekes. És oda miért mennék át, ki tudja. A target is too far. Sincs semmi. Nincs kobinet. Valaki már megint lemaradt. Ki maradt le? Ó, Isten, miért nem tudtok átugrani? Mikor mi van? Mit csinálsz itt, kellek? Nem jössz? Kellek ilyen ugrás ellenes. What's cooking? Nem tudom, miért nem akarsz átugrani, amikor simán át tudsz. Jaj, de... De itt is már voltam, mindenki jöjjön. Szerintem, hogy lehet ennek a helynek a tetejére kijutni? Itt nem lehet följebb mászni. Stand your ground! Keep them busy! The thunder forgive me. We have to fire the lance. Ezzel mit csinálják? Esze. Ignis! Van nálam olaj. Vizerzbén olaj. Kis firebolt. Stand your ground! Keep them busy! The thunder forgive me. We have to fire the lance. Ez mi a rákacság ez a szoborral? Na mindegy. Stand your ground! Keep them busy! El van. We have to fire the lance. Ezt miért magyarázott folyton te? At the ready. Semmi. Nem tudom mire jó. Mindegy. Have a lot on my mind. Tudja a bánatos pitty-pitty. In it. Na, nincs ebben semmi. Mindenki ugorjon, hogy így. Ripkics. De nem is tudunk hova menni, nem? Csak nem tudom, azokhoz a sasokhoz, hogy tudok el, hogy. Igen, ott át kell menni. Még nem mentünk át ott azon a hídon. Hol vagy? Kéne teleportációzni.
Erre nem volt semmi sem. Itt egy igazi tőr. Szerintem ez csak átvezető volt ugye a Valkyrie szeresztjébe, jó? Csak erre voltam kíváncsi. Szerintem azokhoz a sasokhoz, hogy jutok el. Volt itt valahol fent az a madárka. Ja, tudnám melyik részen volt az. Valami keskeny úton. Itt az eladó ninja. Nincs jó cuccod. Múltkor se ugrottam le, mert az fáj. Thank you so much. Do be sure to pop into the lodge should you ever visit Baldur's Gate. I should hope so. When adventure calls, I am always thoroughly prepared. Take a look. Azoknak nem kell. Nincs is semmi jó cuccod. Trédelés. Kell adni a béna fegyvereket. Vagy nem tudom. Tériri. A gáta nem kell, ez se kell. Ez mi? Plate. Azért van egy kis pénzed, jó van. Hollywood űr. Ezek se kellenek. Ezt még hagyom. Pum, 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 pum. Ilyen béna gyűrűk. Ebből is van egy tonnányi, mert még van pénzed? Tini, sima cipő. Hát nem kell. Van még itt, amit nem kell nekem. Hát ez se kell. Tarnissam. Ezeket se használom soha. Még van pénzed? Mit kéne eladni? Ezek jó cuccok. Mi? Nem akarom eladni. Itt vannak ilyen hülyeségek, ja. Abban van 3. Ez 12-es. Leather armor, light armor. Azt nem adom el, hát ha jó még valakinek. Ezt rájuk otthon kéne kipakolni. Gildad, mi van? Ez nem kell. Jó, más nem látok itt. Ez mi ez? Hülyeség van. Mindegy. Láttam valamit. Mennyi van nálad ebből? Kárlak. Abban nem kell ennyi. Annyi maradhat. Tididi, ez mi? Ez se kell. Ez se. Elég egy plusz. Az cső. Ennyi. Szóval van shadow. Jó, azt ritkítsuk ki. Gil, Karlak, shadow. Jó így. Now, I believe you have places to be. Jó van, néni. Engem ez is megvolna. North, Rosy Morn Monastery.
West, Moonrise Towers. Nem tudom én melyik irány merre van. Hol volt az az út, ahol azt a kis madárkát találtuk? Ez volt az. Csak tele van csapdával. Ugye ez volt az. De hogy van messze így? Annak a csapdák helye. Ott volt a madárka. Ezt tudni nem kerülik ki. Mi van veled, madárka? Brúzsi. Let me guess. Defeat. Well, it's to be expected. Eagles are invincible after all. Vannak itt alma. Mi ez? Félig evett alma. Nyé. Szedd fel. Érró. Vannak itt még. Picsityű, picsityű. Vagyis ugyanoda jutunk. Úgy tűnik. Hol vannak azok a sasok? Az mit jelent? Survival field. Még azt itt lehet, hogy meg lehet ásni? Stone digging. Ja, tényleg. Gyanús volt. De egy líra. Lehet a kamba. Hehehe. Gyanús volt, egy gyanús. Ugyanoda jutottam, jaja. Csak gyalog. A monastery. Megint. Akkor jutok fel a tetőre. És aztán valahogy lehetett még fölmászunk, de itt nem tudtunk tovább menni. Csak bejöttünk ide, hogy hívják be. Azt ott nem tudod megmászni. Mindegy, akkor menjünk vissza. A közöm sincs, hogy jutunk feljebb. Volt olyan csomó útvonal, ahol még el lehet itt menni. Meg fölmászások. Mindenki megvan. Hol van Kárlek? Ó, Isten, te hol maradtál ott? Miért nem ugrasz le? Egyelek meg. Gyere már, Kárlek. Tudom, miért maradol le folyton? Ja. Olyan hol a bánatban lehetnek azok a sasok? Volt egy olyan rész, ahol totál nem mászunk, és ott volt egy rész, ahol föl lehetett még mászni, de ott szerintem nem másztam tőle. Arra nem mehetsz, ja. Ott az elegante chest. Vagy itt föl, de miért mennél ide? Már itt aztán fel tudsz menni. És akkor itt ugyanott vagyok, ahol eddig. Erre is voltam már.
Fura. Többiek meg le vannak maradva. De még nem mentem. Ja. Úgy ott van a... És lemaradt a kis bigyóm. Így leszakít. Hosszan leszakít. Gyere már, kis bigyóka. Milyen cuki. Ja. Mehetünk. At least things have stayed interesting. Balzsam. Ez kell. Sove. Mint egy sír. Askell Stockhold, Dawnmaster. From death, life. Rusty Mace. Ez kell oda arra a pultra. Várjál, ezt ad ide. Ezért másztam ki ide. Szerintem itt lesznek a sasok. Nye. Akkor nem is jó. De nem mehetünk fel. Not enough speed. Nem mehetek el akármerre. Ja, nem. Kár. Úgy tűnik, mint oda feljebb lehetne még menni. De én nem mehetek feljebb. Szemétség. Hol lehetnek azok a sasok, amit az a kis madárka mondott? Meg tudja, el lehet jönni még erre is, az fix. Ekkora térkép. Vagy akkor az a többi rész mutatja. Csak ideig jöhetsz el, az már a másik térkép része. Nincs kicsukva. Tudja a hóhér. Ezeket itt már szépen megoldostuk. És akkor erre volt az a lefelé menő út, de arra meg nem volt már semmi se. Tutira. Dubi. Körül mehetsz oda, ugyanoda vissza. Igen, és akkor arra nem mehetsz, ja? Jó. Hát akkor ez ilyen. Plakett. Ezt majd kiszedtük, azt már megnéztük. We've had some close calls already. There could be even tougher days ahead. Cheer up. It might be all downhill from here. Do not walk in darkness. Things will start Turn to becoming the easier light. for us? Or our situation will deteriorate from here? Exactly. Arra vagytok. Ezt a sörlet. És vissza lehet jönni. De most miért jöttünk ide? What the fuck? I do enjoy our conversations. What do you need? Tényleg ez a ruha van rajtunk. De jó. Csak kéne egy valami még jobb. Ja.
Legalább végre nem a csöves ruhánkban vagyunk. Mondjuk Gélhez jobban illik. Mit csinálsz, macolj? You smell very delicious. Gyere. Kicsit az agyadba másztam, nem baj. Cuki vagy. Te kis hülye. És miért rakott minket a játékra a kampba, nem értem. Nem lehet elhagyni a kampot, hát akkor aludjunk, nem tudom. Történni fog valami? Ó, Jézusom. Te ronda vagy. Az most komoly, hogy eljöttél ide? Has our queen sent a knight to slay me with his own blade? Such informality, child. Does Still Kithrak not command your respect? Your blade speaks for you, Kithrak. You've come for blood. Child of Gith, I've not come to kill you. I've come to aid you. Gyanús. Don't trust him. Hát is bízom benne. Azt nem kell mondanod, Dream Visitor. Látszik, hogy egy kígyó. My blade rests. Mother Gith compels you to listen. Sakaki makriki. Akkor sem bízom amúgy benne. Nekem ez gyanús. Rendben, meghallgatjuk, mit kell mondanod, mielőtt kibeleznénk. Szerintem beszéljen, vagy hagyjam Lizelnek. Tudja, a bánatos bú. Jaj, mik vannak itt? Nem, beszélj. I know you carry the astral prism, Lae'zel. Within it lies the seed of Vlaakith's demise, and I intend to help you bring it to fruition. Vlaakith's demise? Shkaketh. I Shkaketh. should run you through for suggesting it. Na, jól nézünk ki, hogy így beálltunk. Vlaakith halálos kakekét. Át kellene vinnem, hogy javasolta. A bent lévő szeméről beszélsz, ad ki az. Mit kérsz tőlünk, Vossz? Brandnak vagy hősnek kellene az, hogy a saját királynőd ellen dolgozz. Nem adom neked az osztrápizmát, ha erre vágysz. Mi van? Ja, a prizmán lévő emberről tudja, én is akarom tudni, hogy ki a bárant az. What are you asking of us? You must be it. Mi lenne jobb? Ez egyes? Vagy tudod, hogy ki az? If they have not said, they must have good reason, and I won't be the one to betray them. But the one inside's chosen you as an ally, protects you with their power. That very power will be the end of Vlaakith's tyranny. The prism's tenant must be let loose. I've sought their freedom for eons. When the prism went missing, I feared the worst. Instead, you've granted the opportunity I've so long awaited. All that remains is the key that unchains them. And I've found someone who I believe can provide it. Bring the prism to Baldur's Gate. I'll be waiting in a tap room called Shares's Caress. That is where we decide the fate of my people. Lae'zel, together we will break our chains and be Vlaakith's slaves no longer. I am no slave to Still Kithrak. The Undying Queen is my freedom. It is she who will purify me, and she who will ascend me. Lies, Lae'zel, every last one. There is no purification, no ascension.
The Zaith-Isk does not purify, it extracts memory and kills the infected. Nor does the Lich Queen glorify the Ascended. She feeds on most all of them to grow her power and pursue godhood. Madness! You flood me with this heresy. Ja, Isten, egyszer használom el az agyadat, Lézel. I will hear no more of it. Ez hülye. Na, bocsánat. Na, nézzük csak. Nézzük, sem tudod, aki az, ha nem mondták, jókok van rá, és nem én leszek az, aki elárulja őket. Aha. De az, aki benne van, téged szövetségesnek választott hatalmával megvéd. Blankit zsanokságának éppen ez a hatalom lesz a vége, Blakit. A prima bérőt el kell engedni. Megkerestem a szabadságokat az aconsoknak. Amikor a prizma eltűnt, a legrosszabbtól tartottam. Kitrákvosz. Azt mondja, még ehelyett megadtad a lehetőséget, amire oly régóta vártam. Látsuk a kulcsomat, ami leoldja őket, és találtam valakit, akiről azt hiszem, hogy megadhatja. Hozd a prizmát Baldur kapujához. Se lesz Hares nevű csaptelepen várok. Csaptelepen? Az jó. Ez az, ahol mi döntünk a népem sorsáról. Vagy én döntök? Ezzel együtt széttörjük a láncéket, és nem leszünk többé Blankit rabszolgái. Blakit. Nem vagyok rabszolga. Győzöstől tükövő. A halhatatlan királynő az én szabadságom, az, aki megtisztít engem, és ő az, aki fel fog emelni hozzá. Tehát felemeli. Jó, de hülye vagy, Lézel. Jó, tudom, hogy azt szend mi. Ja. Na. Hol vagy? Felemeli őt? Hol vagy? Igen, én hoztam a vizet. Nem vagyok rabszolga, igen. Hazugságok, Lézel. Minden tudós, nincs megtisztulás, nincs felemelkedés. Az Aics nem tisztít, kivonja a memóriát és megöli a fertőzötteket. A Lich királynő sem dicsőíti a felemelkedetteket. Legtöbbjükkel táplálkozik, hogy növelje hatalmát és istenségre törekedjen. De jó. Lézel mondja, őrület, elrasztasz ezzel az eretnekséggel. Én nem fogok többet nem hallgatlak tovább. Csak egyszer használod az agyadat, Lézel, csak egyszer. Nem vigyél már ennyire hülye. Ne. Igazad beszélsz, étészről bíznod kell benne. Mit akarsz csinálni, Lézel, a hátadban? I have your back. Én vagyok a hátad. Lakit félrevezetett, én hiszek neki és neked is. Kéne. Ja, öld meg az a lehetőség, hogy megszerezd Lakit megváltását. De tényleg félrevezetett amúgy. De miért nem hiszi el, Lézel? Istenem, az agyamra megy Lézel, hogy ilyen hülye egyszer használja az agyát, csak egyszer. És az első nyomom, és mi az a különbség az első és a harmadik között? Tényleg félrevezette. Na jó, legyen ez. Az jobb volt. Talán. Hidd már el, használd már az agytekervényeidet, Lézel. I served Vlaakith the whole of my life. Learned her words, fought her battles. Yet she names me her Sharlak. Your words carry truth. I will meet you in Baldur's Gate. Do not make me regret it. Bármit rosszat csinál, akkor megöljük. Ez cső. Nem bízom amúgy benne. Gyanús. Lézel, I see Talak Magir in you, sister in freedom. Together we will be our people's light. Take this. It is a Quanith, a psionic detector.
És ez miért jó? The Queen's warriors hunt you. The Ja, azok Qualith oda will szoktak sound jönni. you out when you come near their portals. Hear its cry and prepare for battle or slip away. Ja, akkor az jelez nekünk, ha jönnek el. Hát én megölöm őket, az cső. Vlakith's gaze pierces the seas and skies. She believes me loyal, and I can't afford her mistrust. Keep the astral prism close. Let no one take it from you. Slay any who try. Téged is megölök, ahogy hozzányúlsz. I'll be waiting, Lae'zel. És a sárkánnyal megy el megint? Ja, nem. Portált csinál, mert haza. Jó. The Lich Queen's Wrath elnyert trófea. Király. Ki akar beszélni? Yeah. Detektor, kapunk detektort. Hui. Ami Lae'zel nem akar beszélni? Most hogy itt maradtál te? Gil. What will Voss have to show for himself when we catch up with him, I wonder? His intelligence may yet prove the key to unlocking the artifact's secrets. We should ensure we follow up when we reach Baldur's Gate. Ja, majd elmegyünk oda. Oké. Valaki akar még valamit mondani? Fölötte? So we're going to meet Voss in the city, are we? Yeah. Set the tenant of the prison free? This is all very, I don't know. I like a good caper, but I'd long for a tiny bit of status quo now and again. Van még itt fent valaki ezen a részen? Hol a macoljon meg a kutyám? Van nálad felkiáltója, oké. I didn't expect Lae'zel to turn on the Lich Queen so readily. Wonders never cease. Jó, az ez szokásos blablák. Vlakith Kosivim Hrath Crashed. Ezt nem értem, amit Only mondasz. in Vlakith may we find light. These were the first words I ever read on Tirsu's slate. But they are no mere aphorism. They are law. They are creed. The root from which the 10,000 protocols stem. Forsake one protocol, and forsake Vlakith. Forsake Vlakith, and be the blood and meat which sates her dragons. If Voss speaks true, if Ascension is a lie, if tadpole purification is a fairy tale, then I have not sinned against Vlakith. She has sinned against me. Who's gonna lucky Tarrant? When does it mean that you work? Who's is one of the prison, do you think? Ez was wrong if you can't... Úristen, annyi kérdés van. Mindegyiket meg lehet kérdezni, vajon? Mindegyiket megkérdezném. Te mit akar pontosan a felemelkedés? Jó, ezt kérdezzük. Ascension is a young Githyanki's greatest honor. Long ago, the Geich enslaved my people. They dominated our minds and bred us for war, until Great Mother Gith took a hammer to our bonds. From the day of our hatching, young Gith have one purpose: to train hard enough to slay a Geich and take its head. Then, we speak the rite of Ascension, and a red dragon comes to fly us to Vlakith, in Tunarath, City of Death. We are honored with an eternal home in the astral, celebrated for our victory. We are ascended. Or so I believed. Gilnek fogom adni ezt a ruhát, ha találok majd valami jobbat. I don't know. I can't know. And that drives me mad. Te mindig med vagy. First, I thought them an illithid deception, a trick of the tadpole. But the dream figure is real. It lives in the prism. Voss believes they are the seed of Vlakith's demise and the agent of Githyanki freedom. And I believe he may be right.
Let's move on. I'd never thought Vlaakith a tyrant or me as a vassal. She was the source of my might, and I the envoy of her will. A warrior, a champion, a destroyer. But if Voss is right, and Vlaakith consumes the Ascended to gain power, then I am no destroyer. I am mere livestock, bred to be harvested and devoured. Every Githyanki is a slave with a singular purpose. Not to cull the Geich, not to prevent their grand design, but to raise Vlaakith to true godhood. Then, when the Kithraki come for me, and come they will, I will submit to their blades. They would feed me to their dragons, and I would deserve no better. Szép. Yes. I'd like time to think. We'll meet Kithrak Voss at Cheres's Caress in Baldur's Gate. Until then, be vigilant. Vlaakith's eyes are upon us. Jó. Hát akkor csá. Még valaki akar hozzáfűzni valamit? Beszéltem veled? Hol vannak a többiek? Tényleg a többiek így eltűntek ki. Mi a fele? Hol vannak? Bötöföl. Te is hol vagy? Hát az fura. Eltűntek. Über furcsa. Csak mi vagyunk itt páran. Mi a fene? Nagyon furi. Te még akarsz mondani valamit? Tell me, what can I do for you? Szia. Szóval a többiek hova tűntek el? Nem mindegy. B. Sheathing. Nos, mindenki visszatért. Veled mi van? So, Lae'zel's going to war with Vlaakith? Going to break her chains in Baldur's Gate? Good for her. Csá. Utálok. Te soha nem fűzel hozzá semmit? You wish to speak? Jó. Akkor majd egyszer. There's a schism growing among the Githyanki people, and Lae'zel just took one step towards choosing a side. Mindenkivel beszéltem el. Erről a hiányérzetem. Copper for your thoughts? Jó, semmi akkor. Ja. Gyere, kutyus. Hope you're keeping well, friend. Gyere, Simi. Kutya, mutya. Rázkodást kapó kutya. Oké, de hogy adtak annak, hülye vagy. És átmehetek végre az ízi landbe. Tim. Sending in dark rays object you making it harder for enemies to hit you or spot your prepare. The plotted tickens elnyert trófea. És egy maci alak. Szóval 100%. Nagyon beütődik a hely, jajjaj. Ajajaj. Misztikusosság van. That's no ordinary darkness. It feels
powerful and familiar. Stay on your guard. Te kis nyomi goblin, mi van te? Are you the true soul? I'll take that as a yes. Listen up. Grab a torch, stay out of the dark, and move fast. Shadows have eyes. Go on. Használj egy torcst. Equip a move, nem tudom, equipáld, akkor ennyire mondják. Na, most jó. Nyé. Azt nem lehet kilootolni. Ne, semmi nincs. Pont ment az a kis manó. Nagyon jó az a hely. Remék. I can feel the shadow's power here, but they don't seem to be harming me. Mondjad csak, verjem. Te vagy kijelölve? Talk. The shadow curse. It doesn't seem to affect me like it does others. Not as badly, at least. Do you know what this means? I must be blessed. Lady Shah is protecting me where others are left to face her wrath. She loves me. She must do. Jó, remek. Hát ez eléggé furi. De mi van belém? Lady Shah wouldn't bless me like this for no reason. There must be something she wants of me. Those signs we found about Dark Justiciars, perhaps they were no coincidence. In either case, I need to watch for any place dedicated to Lady Shah. A temple, perhaps. No, az veled is furi. Kárlak? Do you feel that? I've never felt so cold, and that's me. This place will swallow us whole if we let it. Stick close to Mama Kay. Mama Kay. Yes! We need to go find Damon. I'm going to get a hug soon. Hagyj. Jó. Megtaláljuk azt a Damont. Oda, hogy táncikál. I've never seen such a concentration of shadow magic. We must forge on, but carefully. It will corrupt any who lack the power to control it. Shadow, ez It amúgy is the miért? very antithesis of all the weave stands for. A magic of confusion and corruption, drawn forth only by those desperate or damned enough to accept its degradations. Followers of Mystra, those who call on the true weave, are expressly forbidden to indulge it. The shadows are bright on a solar level soul as such magic are you still bound by misread doctrina? Na jó, Mori. Azt hittem, Mistra minden mágiistene. Miért tiltják ezt? Szerintem, hogy víz csak az, aki messzennyedet gonoszra próbálna ilyet használni. Inkább az egyes. Mistra's domain is the weave and the magic that courses through it. These shadows were drawn from another source, created by another goddess. Shah. Mystra cannot destroy it even if she wishes to, but she can try to ensure her followers resist its temptations. Now, I think it's time we moved on to lighter subjects, for we too are lost to the darkness. Was there anything else? Jó, akkor ennyi. Azt megbeszéltük. Sove mehet. Jaj, nem az. Piriput sove. Heavy chest. Biztos jövet lehet arra menni. The Dark Lady shields me.
I can feel her. Jó van, érzed Lady Sárt. Akkor inkább megeszem. Azok ott olyan kedvesek? Cipő. Ne? Rohadt hal. Itt egy bock. A pile of belongings, forsaken to the curse, so that their owners could escape with their lives. És ez mi? Find the kultista camp. Reach the Moonrise Towers. Ott valami pack kaszuti. Egy old map, jaj de jó. No, as far as leave now, you can't afford the soft on boxes, but good luck. Jaj de jó. Itt vajon mi van? Nem taladod a Shadownak. Ennyi. Ezek nem tudom, azok kedvesek, vagy ezek nem kedvesek? Hallóka? Hey boy, you want the bone? Fetch! Kutusz. Observe. You see that blighter go? Swallowed whole by the shadow curse. Bet he was pure tasty. Not a true soul we're taking to Moonrise, I'm guessing. You are the true soul we're taking to Moonrise, I'm guessing. That's me. Ha érdekült, ez egy másik goblin. That'll be Rizzle. Thought she'd be back by now. Oh well. The curse gets deadlier the further you go in. But have no fear, boss. We've got a guide. Talk to Kansif inside. He'll run through it. Nekem gyanúsak vagytok. Ezek nem akarnak amúgy megölni engem, vagy ilyesmi? Nem hinném, hogy barátok lennénk. Ja, még egy dolog, menjünk, és hozz vissza a csontot, amit eldobtál. De hogy is. Anything for a true soul. Put in a good word for me at Moonrise, eh? Nem tudom, furák vagytok ti. Te ki vagy? Kansif. True soul. An honor. Te ki vagy? Did you bring the lyre? Liar? Milyen líra? Mi van? Ez igaz, lelki nem válaszolnak hülye kérdésekre. Nem tudom. Mi van? We were told to expect a true soul. That Night Warden Minthara would send someone with her lyre to summon a guide through the darkness. I admit, I'm surprised a true soul does not know this. Where are you headed, exactly? Amúgy hallott Minthara, kicsit meggyilkoláztuk egymást. Ez eléggé gyanús. You do have it. Mit tudom én, biztos. And our guide will come scuttling. Ajajaj. Szerintem nem lesz meg. Szerintem itt mindjárt lesz egy harcos nyavaja. Nem mehet. Tudod, nem lesz meg. 19. Wow. Mi már 26.
Láthatatlan a lírám, hárfa. De jó. Amúgy nincsen felszerelve. Mióta tudunk amúgy zenélni? Jézusom, mi a bánat vagy? Someone pinch me, please. Megcsiplek, I'd oké. love to wake up from this nightmare. Greetings, in the Absolute's name. You have been charged with guiding us. No flesh for you, my queen. But who are they? Best introduce yourself. Perhaps you'll listen to a true soul. Na jaj, tuti lebukunk, tuti lebukunk. Az istennyi lesz a pókember. És mi az a védőbúra bánat, hogy a fény? Nagyon furi. Beszélni kéne Vecia? Karnis. And you? What are you? More faithful of the Absolute. They need a guide to the Tower, same as us. Your minds connect, and you hear a whispered voice. The Absolute, or just the echoes of his fractured mind reverberating in the dark. Bizalom keresztül fél. Soul. You have more worshippers every day, Majesty. Karnis. Yes. Yes. They'll do nicely. So you are the guide? How do you survive out there? Még nem jössz meg ilyen nyárnyék, vagy kéne? I need to send us something myself. Ami az érdekel. Mondjuk a többi kérdés is érdekel. Na mindegy. We have our queen's favor. She speaks to us, protects us, graces us with her blessing. And her magic lamp. And they are jealous of your gift, Majesty. But you gave it to us, and we always keep it close. Can I examine your lantern? So the Absolute wouldn't mind us. Érdekel. Jó van, na. They are welcome too. Ja, nem így értettem. Now, are we ready to depart? Bless us again, Majesty. Shine your light. Protect us. Come, follow and stay close. Do not leave the light. Do not feed the shadows. You heard him. Move out! Na jó van, menjünk, Pók bácsi. Kicsit se furi. El van. Nálam is van amúgy fény, meg amúgy is látok a sötétben. Milyen szépek a lábaid amúgy. Csücselekadunk egymásban, nem baj. Na jó, mehetünk talán gyorsabban is. Guide. Én guidance van? Mindjárt meg ambusolnak. Ja, ott bujkálnak. Ez nem baj? Nekem az ott gyanús. És
komolyan meg akarnak lepni minket? Én idióták. Szö. Akkor menjünk bele. Annyira akarják ezt a csomlat? Ne. Wait. Something's wrong, Majesty. Ja, mindjárt megtámadnak onnan a házból. Who's there? Show yourself! Harper's attack! Kill the cultists and get that lantern! Heretics! Villains in the dark! These Harpers are clearly enemies of the Absolute. They could be worthwhile allies. Defend the guide and you may preserve your cover as a true soul. Na most választani kell a kettőjük közül. Ezeket az abszolútusokat meg akarom amúgy ölni. De jó. Ezek a harperek közeli ellenségei az abszolútnak. Érdemes szövetségesek lehetnek, de védd meg a kalauz, mert megőrizheted. Ja. Áj. Na, defend the caravan, attack the harpers. Turn on the caravan and attack the rider. Meg kell védeni ezeket akárkiket. Nem akartam amúgy sem guide-ezt ezektől az idiótáktól. Turn the caravan and attack the rider. Nem vagyok trusszolt, anyami. Remélem van valami 1 millió fantasztikus képességed. Counterspell. Nincsen megtable. Nézzük már milyen bigyójai vannak. Moonshield, mi van? És mi ez? Protected by the light of a mount lantern, the shadow curse does not affect this entitás. Yeah. Affected entitás allied deals an additional physical pszichotikus. Movement speed, megtrítened. Amikor közben vagyunk, akkor értem. Dual wielder. Ja, hát mondjuk van 8 lába. Improved critical hit addition, de jó multi adtak még. Opportuni adtak még valami. Sunlight sensitive. Jó, akkor silver, kit érdekel. Az 45. Ez itt mi is volt? Mi van itt? Mi az range-d? Aha. Ezeket nem is használom még. Ezt akkor használjam. Mindegy, nyom bele. Szerintem nem érezte jól magát tőle. Na, jó lesz ez így. Várj, ők azok, akik velünk vannak, ugye? Ja. Lett egy kutya. Ki vagyok én, ez a kis izé. Meg lehet ezt jasztani? 41%-os esély. Tudod, inkább karmold meg. Ja, azt ott nem láttam ezt a kis bigyulát itt. Olyan pici. Franc. Még az jó támadás lett volna. És megint ki vagyok. Én vagyok én. Próbálhatnánk ezt a kéztapizást. Nagyon magas a defenziája. Szarján vagyunk amúgy. Nyomd el. Meg fog csapni. Nem láttam, hogy hol állok. Bakkőr, akkor minden nyomd el rája. Vagy inkább rája. Van Piriktics touch. Még lehet? Vagy nem. Nem actionbe kerül, ja. Akkor mégsem. Érdekes, hogy ott marad zölden. Na? Te jössz te kis üzé. De miért kárlak ott? Annak van rage, ami farkas szíve.
Azt most tudom, hogy velünk van, vagy sem. Szerintem nem. Jó. Az üsd meg. És az bement ahhoz, üsd meg. Ne engedd, hogy megharapjanak. Ne hajj meg. Az azt néz, hogy ezeket életben tartsam. Tutitok gyengék. Shadow mondjuk megállhatna minket. Oda egy, oda egy. Ide egy. Haj, vere, hol vagy? Oda egy. Mert a megtéből. Tökél. Ez meg fog halni. Istenem, hülye vagy. De ezt a kutyát intézd el, amit mindjárt már leharapja a segged. Jó, ezek meg csak mászkálnak, ez nem túl nagy segítségek eddig. Te fogsz meghalni. Ó, neked is van kell dobd a gered, de menő. Ugye meghalunk. A kocsit bedurvítok, mit szóltok? Easy. Tormento, azt mondja. Hát pedig jó szar, fiam, lányom. Ugye egyet, hogy van így? Nem tudom, miért így lépek ide mindig. Pósonok. Ezt nem játsz egy nagyot. Oké. Azt szél fog csinálni. Áú, meg fog doblani. Az itt szar. A toromtolgi. Milyen szanktuári? Kellene egy fegyver eldobás. Maja porció, azt mondja. Ilyenkor még fel tudod szedni, nem mi? Nincs elég actioned. Lökni? El tudod lökni? Nem. Bocsi, Shadow. Ups. Nem téged akartanak. Bocsi. Azt hittem, hogy ez a kis manó az. Na jó, összefolyik a szemem már. Segítsetek! Megdeglek. Harpermanus. Na. Itt szor. Valaki megdobhatna. Istenem, megint a tűz. Szóval megdobjuk a kutyától mindjárt. Persze, őt is támad, megnyugodtam. Ha már ott vette a koncentrációnkat. Az a kaki. Hát, hogy ezt majd újra kell kezdeni. Nem mondod, hogy kéne healing? Nem mondod. Nekem is kéne, ott haldoklok megfelé. De szerintem nyom magadra. Remek, nem tudok csinálni semmit. Ezek meg segíthetnének valamit. Ezt meg fog halni. Mi van? Most ezek nem barátok? Mi a franc? Most én semmit nem értek. Te enemi vagy? Miért támadtad meg Gilt? Kompű. Nem tudod felszedni az engémért? Ez jó ötlet volt. Ezt újra kell úgyis kezdeni, már úgyis elszúrtam.
Mert vezel szóra. Terjézmusosságot most nem használom el erre. Jó, azt újra kell kezdeni, ez így kaki. Ezért még próbálkozom. Na, sok értelme volt ennek, mindegy, úgyis megölni. Miért rángat az ideg, haver? Tisztára ki van. De úgyis megdöglünk. Miért ilyen magas a defencíniád? Ezt megdobta egy healinggel. Én meg meghalok mindjárt. Megbombázta. Király. És komolyan más nem tudsz csinálni, nyomi. Csak tüzet. Sokkal meg mindjárt elég. Hajt. Ez disadvantage-es, nem jó. Úristen, mindjárt. Ennek mennyi a HP-ja? Meg mi a izéje? Mi a magasabb koncentráció az STR? Jó sok HP-dől. Közben meg elégünk lassan. Na, tök mindegy már. De az miért támad minket ez? Na jó, nem értek semmit. Nem baj. Mennyi vissza? Ezek... Azért valamit levitt. Tormento. Jó, úgy mindjárt meghalok. Help! De megdolog. És... Végtelen támadások. Persze. Ezt meg lehet venni, de ezt jobban kell kezdeni majd, mert ez így nem jó. Én még ott döglődök. Erek lesz a háborús írás. Új, király. Fading fast. I need healing. De végre megölték azt a bénállatot. És megdöglünk. Inventory, potions. Volt az a giga potion, az hol van? Nem ismerem fel, hogy néz ki. Ezt pedig nem használtam, hol van ez az? Tök jó.
Érdekes. Szedj fel! És megüt. És beledögünk. Tök jó. Mondjuk az a sima kéne. Mindegy. És megdögünk. 12 HP-ja. Misszeli anyám. Ki kell próbálni egy dobást. Amit nem tudok csinálni, ilyen. Király. Gyere, Gil! Nincsen actionom se. Inni kéne. Aj, nem erre. Nem szedtem fel. Jó, úgyis megdobunk. Tehát neki begyom egy gyógyítást, akkor felgyógyul. Aha. Csak az végig. Meg kellett volna dobni vízzel a izét. Mindegy. De akkor még égünk egy kicsit. Tudsz dobást csinálni, drága, nem mi? Jó, bakkör. Mert meg alacsonyan leszáll. Egy cigúrját, légjel. Hű, de. Pócsanom. Ja, van nincsen actioned. Ó, bakkőr. Nem, akkor nem iszol. Tök csak egy támadásod van. Ez nem ér semmit, jó. Csak kíváncsi voltam. Lehet, hogy neked is inni kéne, csak mi? A jó istennyel csináljunk. Hogy van az, amikor dobni lehet embert? Mondjuk ezt is dobhatnál ide. Ugye valami ez a tűz. Improvised melee weapon. And range. És ezt benyomod? Ez semmi. 25%-os. Még ki az enemi amúgy? Csak ez a pók. Még pont elég. Na jó. Szerintem benyomhatnál egy healinget te is. Potion. De hozom sokat ért, jó van, mert neked is előtt kellett volna, mindegy. És a kupán csapjuk. Ezzel 35%, hogy rohagyjunk. Ez 58%. Azt nem tudom csinálni, ja. Benyomjad. És misszelés lesz. Sajnálom. Ja, Isten, az mi kis nyomval szórakoznak még. Ott egy pók. Ott egy gigapók. HP-m szarul van, yeah. Cloud of Daggers nem tudok csinálni? Ez honnan jött? VTF, az hogy került ide? Mindegy, senki se tudja. Ez nem jó, inkább HP-zni kéne mi. Ez se segít. Nyomd be ezt. Maja porció. Jöveljünk el, úgyis nálam van. HP megy kalap, kaki.
Be. Remek. Vigyétek már meg azt a kis nyomit. Ott fönt. Hülye pók. Mi az istennyel csináljunk vele? Shadow. Hát ez 40%, nagyon jó. Áldás nem tudsz ránk adni, létszi. Megigazott többszörös, annyian nem vagyunk most. Elég a párszoros, kétszörös. Csak én meg pont nem fogok beleférni, mert túl messze vagyok, mi? Pont benne állok, mekkora már ez? Most eltűnt a Spirit Guardians, de nem baj. Amúgy el tudod lökni? Jó, mindegy, hagyjuk. Te enemy vagy? Te nem vagy enemy, jó? Kiel, mi az Isten nyálért X még mindig? De lőd el ezt ide. A tormentódat. Jó szarul vagy. Az a baj, hogy élve kéne téged tartani. Franc adja meg. Fájni fog. Shadow. Megint előzélte a blessinget, rohadjon meg. 35 és ez. Benyomod, akkor is 35. Vagy még rosszabb, 10. Ennek mi értelme van itt? Nem mindegy. Ez is 35. No, Istenem, nem hiszem ülő. Hogy? 1 HP. Ó, Istenem, nem hiszem el. Csak 1 HP. Csak 1 HP maradt, franc egye meg. Shadow-t fogja támadni. 1 HP van, öld meg. Könyörgök, kösz. Ezt el is csináltad volna. Éljétek már meg azt ott. Most nem, hogy menjek oda fel, he? Ilyen pauk. Mindegy, úgy csinálnak, mint a segítenék nekik. Jövök. Addig igaz, hogy nagyon jövök. Ott jó lesz. Éljétek már meg azt a kis nyomit. De nem kéne belemenni a tűzbe. Jó, akkor addig tudtam menni. Célra nem jutunk oda, de mindegy. Nagyon sietünk. Szerintem neked sincs olyan oda, amit meg tudnál oda csinálni, ugye? Az nem olyan, ami mozgatható, és az közeli, ez nem az. Rányomok oda egy golyót. Hol az a nyomi? Ja, de nem jó, mert ott van az a... nincs is elég helye. Meg túl messze is van, meg más baj nincs, tudod mit? Nem csak eltalál a fenéket, túl messze van. Pedig elég jó hatótávod. De szóval úgy kell ide menni, hogy ne égél meg. Innen se tudod meglőni, várja, nem így. Így. Őt ott. Esélytelen sima nyíllal. Vagy ezzel. Ez túl messze van, franc. Ezzel. Mindegyiket túl messze van a target sajna. Vagy ott meg nem tudok oda varázsolni. Nem tudom, mert oda tudsz dobni valamit? Véletlenül. Nem dobsz el odáig, ugye? Nem őt akarom megdobni. Nem tudjuk eldobni. Interrupted az utunk. Interrupted.
És innen. Hát, meg tudod dobni. Mert én ezt akartam. Közben énkor is használódott. Vagy még benne vagyunk a dobásban, ja. Túl magas. De attól még hadd dobjak. Jó, mindegy. Még mennyi AP van annak? Végre. Na jó, szorul vagyunk. You. Don't move a god's damn muscle. Talk. Why in the hells would a cultist turn on her kind? The man wears is familiar to you. He belongs to the Harpers, a covert organization dedicated to freedom and balance. Na, szóval az nekünk ismerős cucc, ami ott feltűnik rajtam, sőt nem szabad elrontani. Ha már megmentettük őket. Jó. Na. Beszélj, miért fordul egy kultista folyt? Nem fordítottuk le. Ja. Mert csak nem van a fajtám. Ik kan een beer de artikel kan dit absoluut nemen. Mi van? Na, fordíts már le. Ja. Nem sikerült. Nem tudom lefordítani. Ja, végre. A férfiatal viselt gombos tű ismerős számodra. Harpershez tartozik egy titkos szervezethez, amely a szabadság és az egyensúly elkötelezettje. Én nem tartozom közéjük, fogságba vittek. Nem tudtam erősen az abszolút nevében elkövetett szörnyűségeket. Engedtem a kísértésnek lehetőséget áttál a menekülésre. Mi van? Én menekülésre. Megfertőzöttem a procedet, de egy gyógyulást keresek. A prisoner. Then I must be a welcome sight indeed. Follow me. I know a refuge from the darkness. You can rest there. What sort of refuge you mean? An inn. Last Light, it's called. Last Light, place you can sigh without the shadow beasts hearing. Jó van, majd mehetünk, csak leblootolnék, jó? Nem gond. Még belemegyünk ott, hogy valamit akar, az arany drága gílem. Hú, de szarul vagyunk. Az biztos. Mehet a piriputty. Oh my, mi? Az Isten énekel, az a karnist kiszedjük. Várjunk csak, nekünk van egy lámpásunk, ez a csajszi kell bele, aki itt sikítozik nekünk. Jó, mindjárt várj egy kicsit. Kétkezes crossting. Poison damage, plusz egy enchanting strons. Nem tudom, kinek lesz majd, jól lehet, hogy Moon Lantern. Lantern gives off a chilly glow, protecting all in its vicinity from the surrounding shadows. Szerintem ez a kis bigyóka kell a mi lámpásunkban, amit találtunk. Az a pixike kell bele. You must release me or I'll die. This lantern only lights the way when I am hurting night and day. Amúgy ki vagy? Release the pixie. Ki vagy? My name is Dolly Thrice. Now won't you free me from this vice? What is Moses on the base of the lantern? I dare not name it, newfound friend. The faintest touch could spell my end. Tessék. Finally! Been
trapped in that coffin with no one but a mad rider and my own farts for company. Te randa vagy. Did me a good turn there, didn't you? What do I owe you? Sure I can, but will I? Yeah, sure, why not? És miért háromszor olyan Dolly a neve? Here, give this bell a shake. Speak the magic words and you'll get what you've earned. Protection from the shadow curse. What more could a dingus want? You're welcome. Curious little thing. Hát, ja. We do get to see some interesting things. Almost makes the mortal peril worth it. Almost. Lehet, hogy nem kellett volna még kiengedni. Akkor is még volt valami cucc. Az kell a lámpásunkba, az izi. Ugye meg felkiáltó jeleznek. De mi van, ha más csinálok? Ez most érdekel. Ez volt, ugye? Mi van, ha a másikat nyomod? Erre kíváncsi vagyok. Nem engedjük ki oly könnyen. Tütügy. Jó. Ez most mi van? Igen, igen. Igen, igen. Oh, please! Oh, golly! This lantern only lights the way when I am hurting night and day. My pixie dust is bright as day. My injuries can light the way. Quite clever. And cruel, of course. But creatively so. I dare not name it, newfound friend. The faintest touch could spell my end. No, azt nyomod. Innen pixelnél be need in this lamp. Son of a... No! Stop, please! Jaj, ez nem az a... Ups. Takes my light to protect from the curse. Whatever you wish. Hogy is mondja azért? Finally! Been trapped in that coffin with no one but a mad rider and my own farts for company. Did me a good turn there, didn't you? What do I owe you? Kicsit véletlenül fölcsavartuk neki azért hőmérsékletet. Upszika. Nézzük csak. A lámpás üdegfényt ad megvédve a közelben lévőket a környező árnyoktól, egy apró készít vezeszik engem. Ezek a tündérlények híret trükkjükről néha játékosak, néha rossz indulatúak. Oké, engedj, igen. Ez a lámpás csak akkor világítja magad, ha éjjel-nappal fáj. Érzed, a lámpás olyan működik. A pixisporom fényes, mint a nappal, a sérvéseim megvilágíthatják az utat. Shadowboard, ham, elég okos és persze, de kreatív, ami? Mi az a mechanizmus? Nem merem meg az újdonsült barátom, a leghalványabb érintés és a végémet jelentheti. És akkor elfordítottam a mechanizmust. Nem, válj meg, megírom, mi falakízó eszköz ez? Kicsit megsütöttük szegényt.
Ezek itt mit mond még ez a drága? Elengedtek? Jaj. Végre beszorultam abba a kopósóba, csak egy őrült Dryder és a saját fingjaim társaságomként. Sure I can, but will I? Yeah, sure, why not? Here. Ugyanúgy lesz a kis bigyót. Speak the magic words and you'll get what you've earned. Protection from the shadow curse. What more could a dingus want? You're welcome. Curious little thing. Totál fura. To see some interesting things. Almost makes the mortal peril worth it. Almost. Nem tudom, nagyon furika. Na jó, beszéljünk, gyere. It's quite thrilling to fight off such grim creatures as this region throws at us. Especially being at your side. I once read a book that explained in some detail the effect a brush with danger has on one's desire for other forms of stimulation. Have you ever read anything on that subject? Mi van? Ja, mukodj. Jaj, leesek a kontyú, hogy leér, gyere vissza. Belekapajottam a svancogomba. Ja. Nézzük. Nagyon izgalmas leküzdeni az ilyen zord lényeket, amelyeket ez a régi ósodor felénk, főleg amellett. Főleg, és főleg a te oldalon. Ja. Egyszer olvastam egy könyvet, amely részletesen elmagyarázta, milyen hatása van a veszélyt rejtő... Micsoda, Dangerous One's Desire for... Mérgecset, brush. Jó. Az ember vágyára, jó. És aztán pont... A stimuláció egyéb formáira. Olvastál már valamit erről a témáról? Muti. What are you saying exactly? Read it? I could have written the thing. Amúgy olvastam valami könyvből, valami vizét. Actually, there is a more interesting subject I want to discuss. Csodálkozunk rá, hogy jó, pontosan mire gondolsz? Én is vonzót hozzám. Az se rossz. Jó kis söve. I can't imagine anywhere that could turn my heart from you, cursed or otherwise. You'd always be as beautiful and as impressive. Perhaps it's just the thrill of our near undead experience talking. Standing at your side through such darkness and disrepair. It only makes me want you more. Unfortunately, this is neither the time nor the place to indulge such feelings, so we must be patient and push all such thoughts aside. For now. Was there anything else you wish to discuss? Jó, aztán itt voltak szavak. Jaj, már. Na. Nagyon izgalmas leküzdeni a lényeket, igen, ezt mondtad. Mostán már valamit erről a témáról vonzósz hozzá meg ilyen helyen is, én kérdezem, ja. Nem tudom elképzelni azt a helyzetet, ahol a szívem elfordulhat tőled, akár átkozott, akár más módon, mindig olyan szép és lenyűgöző vagy. Talán ez csak az élőhalathoz közeli beszélgetésünk izgalma, de az, hogy melletted állok ilyen sötétségben, és őszvalban csak még jobban akarlak. Ajajaj. Sajnos ez nem az ideje és nem a helye az érzések átadásának, tehát türelmesnek kell lennünk, és minden ilyen gondolatot félre kell tennünk. Átmenetileg. Volt még valamit, nem akarsz beszélni? Na végre valami. Hát nem. Bennem engedi a játék. Te?
Shah's blessings upon you. Jajjá, tiszta blessing vagyok. Kérlek? Hey, soldier. Szia. Lootolhatok? Jaj, most ennyire állnak vagyok túlsúlyozva? Ja, van nálam egy bazi nagy láda. Ezt hazaküldjük. Kicsit könnyebb vagyok, mi meglepő. És így harcoltam. Ups. Ez milyen kesztyű? Termoarkánikus glóv. Whenever you deal fire damage, you gain 2 kör of heat. Érdekes. Nem cigliért tegél. Most melyiket néztem, melyiket nem. Ó, az kell, az is kell. Az nem kell. Szia, rohadj mincs. Alkalmista fej, ezek nem kellenek. Mindjárt rohadt cucc van náluk, tiszta hülyék. Ez mi? Az kell. Ez nem kell, jó, ennyi. Pókot kiszedtem, ja, még ott van egy olyan Skywin. Godberry, ez mi a tosz? Ja, Camp Supplies. Jó, ruhák. Leather armor. Husika. Itt fel tudok menni. Érdekes egy hely. Még kis arany. Itt van valami kulcs. Small Iron Key. És az a többi ember ki az elment? Gondolom erre kell majd menni. Kizárásos alapon. Ez így fáj, ah? Így fenn, akkor lejövök a litrán. Ó, én belakadok, jó. Akkor lépcsőzök. Mert nincs semmi sem. Hülyeségek csak. Ó, ott egy másik csöszt. Fel tudom pikuppolni. Nem éred el. Az érdekes helyen van. Hogy mész oda fel? Jaj. Rohadt gyümölcs. Ami zöldség. Ja, ez volt a kulcs, aha. Ja, azért tudsz homályt csinálni, hát az annyira nem nagy szám, mindegy. Most bezeg mindenki fel tud jönni. Kötél, minek van ennyi kötél? Na, daglathal. Amúgy mi volt a journalba? Jó. Nemleg erre megyünk. Ó, az mi? Itt van Oleander vagy mi? Az meg empötyű. Tudod, hogy nem erre kell menni mi? Hol a losztályteam? De majd utána körbenézünk máskor. There was a battle here once. A large one. Large battle. The old remains sport green armor and garb. What banner did they march under? Nem érdekel. Skeleton. Csak ez a csontváz. Mi meglepő.
Így némert egy sor. Az mi? Tudja azt ez. Az a Lost Lighting. Heavy chest, jövök. Szegény Heavy chest ne árválkodjon itt. Volt is benne potion. Rozsdás Grease Wordök. Nem kő. Szimpatikus ez a hely. Letter of a Surrender. Generális keterék torme. Amit ír amúgy. Surrender declined. That's Megaline. A mutaj. Catherine Tormtáborok fejszével kell bejelentenem, hogy a Harper erők és szövetségesei megadják magukat a sötét igazságos hadseregnek egyhangú egyetértés mellett. A Harperek a gonoszság és a gonoszság ellen dolgoznak, bárhol találják is. Így szól a kódunk, és így cselekedtünk. De túlságosan is jól tudom, hogyan folytatódik a kijelentés. De mindig szem előtt tartják tettük következményeit. Nem lehetünk részesei Rejtvin népének, sőt a nagyok szenvedésének. Életveszteséget okoz ez a háború a kartparton, és talán azon túl is. Sword Coast. Ez a Catherine Torm, ez amúgy gonosz. Én úgy tudom. Így van megírva, és így legyen. Kelben, Arumsun, Harper, főtanács és szövetségesei nevében. A tekercselyen 2 szó van átvágva, a magadás elutasítva. Hát jó. Ezzel felszedem által lesz valami. Blood? Egy halad nyitjon ki. Nem sok hülyeséget összeszedem. Mi ez valami térképnek a leírása? Tudom, is az a Shadow-nak címkője. The old remains sport green armor and garb. What banner did they march under? March under. Mondta, ez a Lost Lighting. Ja, 280 XP. Vagy nem? Hol a rákba vagyok? Jó. Tudjátok. Rejtvin Toll House. Nem akar minket megcsinálni senki se? Van egy sárga. Az mi az istennyila? Nem csak egy ülepködő koponya. Biztos nem akar minket megtámadni, ugye? Hol a Lost Lighting? Én azt keresném. Bizalom keresztülhetjei. Mondta, hogy erre van. North Rythwin, East Rythwin Tollhouse, South Moonrise Towers, West the Waning Moon. Ja, hát azt aztán tudom, hogy merre kell menni. Én értem, hogy el kell írni a Moonrise Tower, de hol van ez a hely, ahol menni akarok a Lost Lighting? We're close. I can feel it. The absolute. Its power is strong here. Ja, ahogy mondta a kis emberünk. Ez nem a Lost Lighting, mi az Isten? Hol vagyunk? Playtime's over. Oh, Mizora, hello. Perk up your ears. You and the pup have a new mission. Absolute's cult has gone and grabbed one of Zariel's assets. A devil, and a powerful one at that. They're locked up in the cult's fortress, Moonrise Towers, and you're getting him out. Az a probléma, nem az enyém, csá. They're locked in the cult's fortress, Moonrise Towers, and you're getting them out. Miért dolgoznék neked, Mizora, te rohadék, te? Téged meg kéne öldösni.
Ajaj. Így. Ez Willnek a küldetés lesz, őt kéne magunkkal hozni majd. A játékünknek vége, szóval emeld fel a füled. Neked és a kölyöknek. Van egy új missziója. Az abszolút kultusza megszűnt, és megragadta Zeriel egyik vagyonát. Zeriel Assets. Egy ördög és egyben hatalmas. A kultusz erődjében a Mulejsztáverzben vannak bezárva, és kiszabadítod őket. Kiszedett őket onnan? Tehogy is. De akkor az ördög az hogy hívják ezt a Rafael? Az Will probléma, nem az enyém. Felejtsd el, ez a vagyon elrohadhat a Towersben, bármennyire is érnek el. Ha az az ördög ilyen hatalmas, hogyan sikerült elfogniuk? Most akkor a kivetülése. Questions! You're wasting my time! Kit érdekel? Let's see about getting your priorities fixed. Clause Z, Section 13. Should promised soul refuse obeyance or neglect duty, the pact holder shall cast the promised into Avernus as a lemure. I'll make it simple. Will fails or refuses, and he turns to a thick blob of stink flesh and sinks to Avernus. You either mount a quick rescue, or you condemn Will to an eternity. Egy Will-lel fogunk ezt zsarolni. Aha, teszem így. Sounds like an easy choice to me. Zora's words may be flippant, but they are tinged with desperation. She cannot afford for Will to fail this mission. This may be your best chance to negotiate Will out of his pact. Ja, vagy ki kell szedni a Willt abból a paktumból. Ott a dialógust, amit magyarázott itt, ez a banya. Nincs meg fel kölni, és így csúgy. Jó, hát mondta, hogy a kód, igen. Kérdések, az időmet vesztegetett, lássuk a prioritások rögzítését. Aha, sich szakasz, 13. szakasz. Ha megígért lélek, megtagadja az engedelmességet, vagy elhanyag a kötelességet az egyezmény aláírójának, be kell vetni az ígéretét a Avernusban, mint egy makit. És ezt bedobja oda, mint egy majmot, magyarul mondva. A Avernus gondolom a pakolda. Leegyszerűsítem, Will kudarcot val, vagy visszautasítja, és sűrű bűzhúsfoltá változik, és Avernushoz süllyed. Vagy egy gyors mentést indítasz, vagy Willt egy örökké valóságra ítéled a pokolban, ó király. Könnyű választásnak tűnik számomra. Kösz. Jön a narrátor. Érzékeljük, hogy mi van. Nézzük csak. Bizony a szavai tévhitek, de kétségbeesés árnyalatú nem engedheti meg magának, hogy Will elbukja ezt a küldetést. Bölcsesség, észlelünk mindent észlelek. Ez lett a legjobb esélyed arra, hogy kiszed Willt a paktumból, szépen mondva. Ja. Jó, rescue for us, the condition you and Will pact. Ja. Interesting. Érdekes. Now, why should I go letting my favorite pet off his leash? Nem akarja elengedni, mi? My favorite pet, ez nem pet, ember. Megfélemlítés, mindig hagyhatjuk, hogy a kultusz megfedezze a vagyont, fogadok, hogy hűségesek lesznek jobb. Hogy mi van? Rátroll. Tehát nem emlékezz mindenre, amit csak tudsz az öngyakra és a szerződésekre. És performance? Tegyük fel, hogy ismer egy paktumot, megmondom művelt, és énekeljen egy sor áll infernál kifejezést. Mindegy, kiszabadítjuk Zeriel vagyonát. Vajon a töri az jó nekünk? Mondjuk itt nem mondanék neki. Szóval miért csinálnám, ki tudja. Mindegy, piributty. Dob meg, ez az. Sokat segít az a intelligens fejék. An old incantation from a children's story said to void a devil's contract. Abi diabole et nunquam redi.
Ezt milyen jóisten nyilának mondanám neki? Kitérnek kell, megmondom. Szerintem tetszett neki. Valami baromságot mondtunk, remélem. I've never seen such a fearless display of sheer idiocy. Bravo. És elég idiótázott, ennyi. Fine. I'll play your game. But I amend the pact once the mission's done, not before. Clause F, Section 9. Soulbinder shall bestow reward or favor only upon soulbearer's fulfillment of related obligation. You've heard of this provision, better known as the You First clause. Now, get to Moonrise, and do mind the shadows. They've been especially hungry. Remek. Jobb lett volna, itt van most villakot, tudja mondott volna valamit. Hogy volt ez? Ja, nem így. Journal, dialógusok. Tekér. Nem tudom, mit mondtunk neki. Biztos elátkoztuk, de nagyon tetszett neki. Biztos valami baromságot mondtunk. Tuti. Jó, nagyon drögötökem, még soha nem láttam a puszta idiotizmus ilyen félelem nélküli megnyilvánulását. Bravo! Király! Rendben is játszom a játékot, de mondom a paktumot, ha a küldetés befejeződött, de nem előtte. F szakasz, 9. szakasz a lélekkötő, csak akkor adományoz jutalmat vagy szívességet, ha a lélekhordozó teljesíti a kapcsolódó kötelezettségeit. Hallott már erről a rendelkezésről ismertebb nevén a te először zárak dékodról. Most pedig menj a hold, keltéve, és ne törődj az árnyékokkal, ők különösen élyesek. Nem tudom, hogy ritkán egy baromságot mondtunk neki, kitérnek el. Most az a bajom, hogy itt vagyok, de hol van akkor a Lost Light Inn? Béna banya. Ez a Moonrise Towers. Aha. Elég hamar ide értünk. Hol a benned van a Lost Light Inn? Oda akarok eljutni minden áron. Remélem, mindjárt megöl valaki. Mániákussal be. Ezt mentsük már el. Hogy jó az így. Majd mindjárt felfedezek én itt minden, de hol a rákban van a Lost Light Inn? The Waning Moon. Ez mi a tosz? Jó, de be kell törni. Nem tudom kinyitni amúgy. Jó, nem. Van nálam egy rakat kulcs. És hol van a Lost Light Inn? House of Healing. A house of healing, from the looks of it. De be lehet menni? Here to see the doctor? Úristen, Are we szépen. poorly? Are we desperately poorly? Oh, not so well. Sister Cinda. But well enough to wait. Join the line, and you will be seen. Mi van? Here's to see the doctor. Are we poorly? Are we desperately poorly? Not so well, but we'll know to wait. Join the line, and you will be seen. Mi van? Milyen doktor? Jó van. Be patient, be well. Mi a jóisten ez a hely? You're not sick. Not sick at all. Wait in line. Oh, not so well. But well enough to wait. Join the line, and you will be seen. Milyen line? Beep. Ez hülye. Ugye, hogy itt vagy, azt nézem, hogy hol vagy. És erre megyek, akkor mi van? Sister Cinda elég furán nézel ki. Hol a Lost Light Inn? Nem tudod? Szerintem itt eléggé meg van hallgatva mindenki. You're not... Oh, not so well.
but well enough to wait. Join the line, and you will be seen. Yes, but all must wait. The doctor's hands are full. Ja, persze, Join the line. You will be seen. Nem, de doktor New asszisztantja vagyok. Várj, arra mennyit ad? +3. Az a megőzés jobb. I've broken out in wave singing hives, the third thing is fear infection. Karizmatikus vagyok. There's a hint of recognition in her eyes as she studies you. The unseen wounds of war. The doctor's hand will close them. Down to the theater. Be swift. Be saved. Most maszkálhatok, amerre akarok? Ne. Járó, valami vér. Fori. House of Healing, itt is van egy gyors utazási point, itt egy árus. Hol erre? Ó, de jó. Hát ez amúgy nem úgy tűnik, mint a nagyon ilyen igazi orvosok lennének. Don't call the doctor yet. I've got potions, sutures. I know I can do this. Oh, you're a patient. This is the children's ward. Triage is back that way. That body she's working on, that's Arabella's father. Why are you treating the dead body? I see you have medical supplies on hand. Can you spare any? Not dead. Merely medicated to ease the pain. Give the course a set book. Inkább ezt mondom neki. Király. Failure. Your untrained eyes deceive you. Now I must ask you to step away. This patient demands my utmost attention. Ne. Ezek totál halottak. Ki ez Luke? És Komira. Merre meg? I'll do better, and the patients will be better, and it will all be fine. I will sell you what I can, once I've stabilized the patient. Akkor nem lehet tőle vásárolni, na mindegy. Fura egy labda. Csipogott. Hol van Lost Light, innen el akarok meg jutni. Uno says bene buona. Pops, say something again to me. Topstone. Behold the mortal remains of Marvi Bullows, town crier. Died loudly. Hát egy gyerek. Szia, hullögő. Jó, ez a kisgyerek a izéből. Arabella, akit megmentettünk az elején. Ne. Ne. Az ott nem jó. De jó képességed van. Menő. Isn't that Arabella? The little girl Corgan nearly killed? Yeah. It's okay. Sorry. It knocks the wind right out of me.
Magic from the child, where did you acquire it? Ezt mondjuk neki. Tök cuki. És remélem itt van a Lost Light-in, mert be akarok menni. Az ilyen erős rozlárpában nem ingyenes, hol szerezted be? Nem, inkább a 2-es. I was looking for Mum and Pops. When Zevlor... When he... Miért meghalt Zevlor? There was an ambush. Mum yelled, run! So we ran. I could hear him running behind me. Till I couldn't. Still can't find him. But I bet you can. You'll help me, I just know it. You notice the girl shivering in fear and anger. She is not yet ready to hear the truth of her parents' fate. Velünk akkor az ő szülei voltak, akik ott bent meg vannak halva. Basszus, kulcsos ilyen kulcs. Az olyan jó. És mennyire aranyat adsz cserébe? Mi a fenét mondjak neki? Jesszus, és van egy csomó? Ja nem megy lejjebb. Ja de, ja ennyi. That druid idol I took, it changed me. I can do all sorts of stuff now, not just the vines. I think real hard and say some loud words and then it happens, mostly. Mi van, ezt mondom neki? Az igazság. You lie! They're out there, and if you won't find them, I will. Gyere a kampomba, új családok leszünk. People die and that's that. You can stay in my camp if you quit your blubbering. Detective talks, de rebele talks. De jó. Hármas, az nagyon jó. Az majdnem 14. To the hells with your camp, and to the hells with you. Jó, az önmegérzésünk igazat mondott. Csak kíváncsi voltam, hogy mit reagál. Várjál. Tényleg nem áll rá készen. Most mondjam neki azt, hogy jaj, megkeresem. Szivacs. Nem tudom, mi lenne a jobb. Fene. De jussak el már a Lost Light-inbe, légy. That druid idol I took, it changed me. I can do all sorts of stuff now, not just the vines. I think real hard and say some loud words and then it happens, mostly. Thanks, miss. I knew you'd help me again. The vines won't last forever. I don't suppose I can stay with you. Just till you find Mum and Pops. I won't be any trouble, I swear it. Jó, a kampomba ott maradok. Thanks. You're the Miért best. azokat nézzük? So you send Mum and Pops there. I'll be waiting, hero lady. Meg vagyok inspirálódva. Tiszta inspiráció vagyok, de jó. Hol a bánatban a Lost Light-in, meg őrülök, nem találom meg. Mondta, hogy ez az. Isten, ezek mi a bánatok? Nem néznek ki jól. Ez harc. Nagyon bajuk van ezeknek.
Ezek undeadek. Azok már halottak. Shadow Cursed Harper. Ja, Shadow megbizonyuszkálta őket. És itt simába megyek. Ja. Kíváncsi voltam. De várjunk, ezekből kimászott ez a sötét bánat. Lehet, hogy őket meg lehet menteni még? Shadow Cursed Harper. Lehet. Kis visszalés, jó az. I'm going to enjoy this. Szegény kis démonbánat. Hát az annyira nem veszélyes. Kicsit megkapartuk a lámát, szuper. Aztán kell egy kis blessinget, se járt. Hol vagy? Ja, ott vagy, bocs. Jó kis megtéből. Ez elég egyes. Oké. Most azon gondolkodom, ezeket az árnyékbánatokat előbb legyőzöm. Ó, közben is lett a hited. Éj, basszus. Az szép. Fajn. Meg tudom úgy gyógyítani. Szegény Karlak. Totál, ha meghalt, csak itt süty. Az komoly. Nem sokat ért ez. Ja, azt néztem. Fajn. Ezek 50% csak Guiding Bolt. Franc egyen meg kritikális missz. Oké, ezek a tüzet. Tűzgolyó. Expecturo. Fenelje meg ezeket. Pusztulj már ki. Ja igen, ja, elbuktál, ment oda bes, de jó. És legalább a golyónkra mentek rá. Ez miért nem akar ez a Shadow megpusztulni? Target can be incorporeal. Mi bajod van, ezt nem lehet megtámadni? Támadom meg golyó. Mindegy, akkor ne támadunk. El is löbült, leszek. Kicsit szarul vagyunk vele, jó. Ezeken veszélyesek, de jó. És azt hiszem, akkor ezeket meg kell, hogy jöjjem. Mi fogjuk itt, kérem szépen. Szia, dinamikus domény. Ném. De akkor ezeket nem lehet megmenteni? Ezek meg kampec van? Should wear clothes that remain for forever. These undead resort hit points. Akkor mikor lesz vicc, ami soha? Itt olyan nem lesz soha, nekrotik. Na hát akkor ezeket nem lehet megmenteni. Ezek totál meg vannak halva és ennyi.
Ez nagyon széd. Hát most tiszta vizék vagyunk itt. Most akkor mi a fenék? Meg kell ölnöm őket. Ez hogy elég kaki. Hát azt szerintem újra fogom kezdeni. Na mindegy. Nincs meg gíl. De ezek hullák, akikben már belemászott az a árnyékbánat. Próbáljuk ki ezt a nekrotikusan, tudom mit. És akkor lehet még egyetlen, mert nincsen bigyóm. Ja. Hogy támadták a golyómat. De őket már lehet támadni, nem? Na azért. Veszek. Ügyes golyó vagy. Az jobb lenne, hogyha healinget adnál. Inkább támadj. Ez egy gyengus volt. Sajnos ezek már menthetetlenek, mivel a terület hatás alatt vannak. Aha. Nem abban reménykedtem, hogyha előbb kiírtom hogy hívják okat. Az árnyékokat. Akkor felszabadulnak. Én még 7 korig van a koncentrációs bless, azt néztem, akkor nem nyomok másikat. Lökni se tudsz már, ugye? Ja, nem. Vagy rosszat néztem. Löki is, kösz. Az ott addig ott el lesz ott a tűzben. Hát például milyen? Hát neked egész jó. Csináljunk gíl. Ez mennyit sebez rajta? 2-16-ig. Ding. Ez valahogy jobb. Szedd le rólam. Tormentú. Tudjuk ilyet csinálni vele? Ez jó, az a tipi-tapi. Karakterem nekem már nagyon kellett az ilyen. Előbb nem tudod, szóval iszol egy potit. Az lesz potion. Egy nagy potion, mert nyugodtan. Szurkálják a golyómat. Mystical is escape. Annak 25, annak 12-15. Vissza. Halad nyomnál rám egy kis healinget? Ja, nem tudok már válaszolni, mert csak egyfélét lehet, mert elhasználtok így. 5. Köszi Shadow, nagyon jó sok volt. Mindegy, hagyjuk. Talán jobb lesz egy kicsivel. De ide-vissza így. Én itt, oké. Hajj már meg. Király, 90 XP. Az baj, hogy még vannak nyilazósok. Csinálják magammal. Nyomjak egy ilyet. Ja. Kritikális lett a hitel. Szerintem kéne potion tenni egy kicsit legalább. Az is valami. Ez vagy az a fődöz. Ne, ellövik a golyómat mindjárt. Öld meg golyó, öld meg. És golyó. Ez nem úgy Gielónak a golyója. Na jó, kéne valami támadás ide. Guiding bolt. Úgyis vagy Shadow, hagyjuk, jó? Amúgy odaig el tudsz lenni, mert ez túl messze van, jó? Kicsit közelebb jöhetnél, mondjuk ide. Vagy nyomadnánk egy erdlikus blastot. Isten, túl messze van. Mindig ez a kifogás, túl messze van. Nincs elég movemented. De akkor gyere ide.
Adok én neki movementességet. Pam pam. Jó volt az a nézés. Mennyi HP-je maradt? Egy? Az nem tudom, hol ment az a lövés, senki se tudja. Golyom, ugorj fel oda. Nincs elég movemented. Oké, golyó. Innen meg nem találod el, ugye? Nincs elég movement. Franc. Csak mozogj oda. Guiding bolt. Léci, találd el. Ezt egyetlen eltaláltad? Fene se tudja. Na jó. Találd el, Léci. Target is too far. És most? Ez jó lenne megenni szépen. Jó az a fűnézet, kösz. Elvileg talált. De ennyire nem akarom előre vinni őt. Na, még maradt 2 HP-ja. Intézd el, golyó. Itt a golyó, a haverom. Kellek, amúgy hol vagy? Pont rajtad el a golyóm. Várjál mindjárt. Gyere, arrém golyasz. Vagy. Gél golyója. Listint ennyi. Na szóval, hogy is volt ez? Hol az az izém? Az nem az? Hol van? Van pedig touch element, jó. Megvan. Nem mondtad, szarul nézel ki. Neked van ilyen, de nem. Nem tudom, kell egy kicsit szarul vagy. Várj, neked volt olyan bigyód, várjál. Ez. A nyakláncod. Most már van 1 HP-t helyett 6. Jó, ez azért csak ott mindegy. Potion-ök. Nem akarok még én őt elhasználni, nem marad. Ez mi? Ez is potion, suspicious is potion. Ez a superior potion. Na, jó lesz így. Ez tök szíves, mert egy sove. Ez mi a bánat? You see a man drain his tankard in an inn as he listens to a flaming fist play the lute. He's better than his uniform might suggest. Ez mi a tosz? You see a man drain his tankard in an inn as he listens to a flaming fist play the lute. He's better than his uniform might suggest. Mert ez mi a tosz? Putrified tumor, az árnyék lények maradványa. Ja. Tudtam elképzelni, mi ez a gumó. Kolbász. Ez a tüdő mire kéne? Köszi. Oil ban. De akkor szed fel. Ez mehet a combo. Ezt nem tudom, Shadow-nak. Jó kis tumor. Van is eladjuk ezeket. Tiplakett. The man wears saloon-like armor and seals. A relic from an unholy age. Use. Was that a click I heard? There's something about these plaques. Over a little Mr. Van Need Horme.
Pustenyül ez a szobor. Ezt nem tudom, hogy megnézni sajna. Ez a hátulja. Aha. Ezt miért, hogy észrevettük? Érdekes. Black Coriander. Hát még egyszer. That might be worth a look. Aztán meg mi az? Adi US of Gühötő főshal. Tök jó. Mikor utaljunk? Mandarin. Nem is vagyok túl terelve. Nincs is nálam sok cucc. Mindig 5 percenként túl vagyok terelve. Ez egy puzzle. Ja, arra rájöttem. Puzzle. Nincs is nálam sok cucc. Amit szent a komp, nem tudom. A 90-nél túl vagyunk terhelve, anyám. Puzzle. Van itt még puzzle, gyertek. That might be worth a look. I wonder what that did. F-los pénusz. Ajjaj, Gil meg van inspirálódva, ajjajjaj. Tiszta inspiráció vagy. Simi. És ez nem is tudok csinálni semmit. Floss, pain, us, rise, use. No curse in here. Wonder why. Jaj, hogy itt lementünk most. Mi van? Jó van. Halványnak gőzöm sincs, hol megyek. Hol a osztályt in. Oda akarok eljutni végre. És ez nem lesz agyam már. Are you bold of heart and sharp of tongue? Can you turn any and all to the Dark Lady's cause? A fairy chuckle echoes in the corners of your mind. Your patron knows a thing or two about turning people. Mit mondasz, drága narrátor? Nem érteni kristálytisztán. Merész szívű és éles a nyelvet, tudsz bármit és mindent a sötét hölgy ügyére fordítani? Egy tündér kuncogás visszhangzik az elmét sarkaiban. A mecenásod tud egy-két dolgot az emberek megfordításáról. Mi van? Mentőzsömes vigyorok, természetesen ki kell mondanod, kérdőjel. Enged, hogy bepillantást nyerje a mecenás a trükkös természetében, csak egy pillanat. Hé. Megint mibe keveredek? Ki tudja. El kéne mennünk pihenni. Mit ad rá? Tökre karizmatikus vagyok. Smirke. Az is jött, kit érdekel, heroizmus, minden. Ezt nem lehet hozzáadni még? Nem, mindegy. Remélem egyes dobok. Nem. Confidence surges through you. You feel like there is nothing you can't do, no one you can't win over. The statue seems to agree and approve. VTF. Ezt nem lehet visszaolvasni, kár. Hát biztos. És ez most jó volt? Nagyon fura ez a hely. Do you think yourself wise enough to be granted Shah's blessing? Azt mondanám, leave.
De mert ez piriputtyra. Ad bónusz. Ad bónusz, nincs több bónusz. Bónusz és bónusz. Egyes, ez az. De jó. Mehet még egy. Léci. Ezt nem lehet megdobni. Direkte. Várjunk a nod, az a bólogatás, ugye? Jó, akkor eldob még egyet. Kettő, de jó. Majdnem, csak 4 kellett volna még. The air seems to chill around you. Your claims of wisdom are rebuffed. Mit támad meg? A szobor? Mi van? Kik ezek? Karizmatikus Sentinel, 120-as erővel, hülye vagy? Kösz, inkább kihagyom, jó? És ez már fáradtja vagyok. Inkább nem. Nem tetszik. Hát később simán szétverem őket. Ja, pont ez a kép van, ahol vagyunk. Király. A Lost Lights Int szeretném megkeresni végre. És megtalálni. Jói. 60%, 80%, 100%. Do you think yourself wise enough to be granted? Nem érem meg. Plaketty. De még úgyis visszajött meg, amúgy is csak átfutottam itt a helyen. Stairs, use. Hol van a Lost Light Inn? De jó az a hely. Intromos. House of Healing. Moonrise Towers. Waning Moon. Ez miért nincs kijelölve? Azt is kijelölhették volna. Nye. És még ugyanerre megyek legalább, nem? Van. Menj vissza a hídon. Várjál, hol volt a híd? Menjek vissza a hídon. Tényleg már csak Lost Light Innig akarok elmenni, ez cső. Itt se vagyok. És tudom, hol volt a híd. A Toll House-nál. Arra. Ami merre van? Nem tudom. Nem erre volt az? Moonrise Towers. Mit tudom én, merre van kelette? North, East. Ja, mindig rossz irányba indulok. Éppen tudom, hogy East. Csak nem érzékelem az irányokat. Jó, de itt ott hol van a Lost Light Inn? Még arrébb. Várjam, ez lesz az, mert a Herokromban oda akarok jutni. Ruined Battlefield. Várjunk, innen jöttem, hey. Isten, hol a bánat vagyok. És utána irány észak, kösz. Az S betű, az V betű, N betű. Jó, akkor megkerülöm. Jó kis rózsdás kardok. És akkor erre. Csak oda akarok eljutni végre. Tudududum. Jó kis nyomasztó zene. Előbb-utóbb csak megtalálom, majd utána úgyis körbenézek mindenhol. Oh. Nagyon sok félelés.
Szia, kucsi, Hoshino! Hát ez jó. Na, mit találtál? Nem tudom, mi ez. Ott egy tégla. Move black brick. Potter's chest key. Ennyi. Csak nem bírom a bajnál utalást, majd utána körbenézem máskor. Nem rutolsz, elég volt. Mondta, hogy ez az. Ja, fura szentségelt. Hogy hívják, vannak itt. Mehet egy sove. És olyan Black Oleander. Trúszol Corliss. Az lesz az, ott van. Ez az, végre. De jó, köszi a vezetést. Végre. Annyira el akartam ide jutni. Ezt utána meg tök hamar végre lesz a játéknak. Arra kell menni. Remélem nem támad meg minket senki. Looks like there was a struggle here. A sarak. Ez nem őzének az ember, ezt még talán cégüljesedő. Ez miért a kombat, többi nem érnek el. Jött volt Levi-jól. Ezt elrakod. Ikaron. Storage key. Sárgarépa. Ezeket belküldjük a... mit tudom én Kárleknek. Menozesz, Amek, Toron, Káldlani. Hát ez itt, ők szerintem barátok voltak, nem? Ezt küld haza, hát ha jól jön még egy dob. Rachel, vagy Rachel. Zeph. Azokban van annyi, mint annyi. Ciglia Kárlek. Amek. A pitypirit történetet. Aztán szél fogok úgyis lootolni mindent, meg mindent felfedezek. Meg még vissza kell menjek még az első térképről, szerintem meg kell öljek még valakit. Szerintem. This place is protected. You might find allies here, or at least supplies. Hogy vezet minket a kis álom lovagunk? Most az ő hangja volt. No shadows here. Something must be keeping it at bay. Nya. Harper, Elifer. Na, őt mentettük meg Harper Brantoszékat. Come. Azt mondja. Jahira. Itt van Jahira. Még szimpatikus a feje. De elég csúnyán néz ránk. Na. A szemével előtt arrébb utasította. Wow, micsoda energia. Megszugrál minket? Én nem ismertem, de végre örülök, hogy találkozhatok vele. Just this once I wish people would simply say hello. Yeah. Jerry, is it? I'm Kata and I assure you none of this necessary. Nem, az egyes mondtam. Hello. És mondta, hogy hello, Dori. De jó fej. Nyugalom, adj egy esélyt, hogy kérdeméljem bizalmadat. I save your soldier, this is the thanks I get? Hát amúgy, ja, ezt mondom. Na, túl van becsülve a kedvessége nyilvánja. Ja, itt egy kukuc. Neki is van kukaca. De nem tehetek róla, hogy kukacos a fejem. Az a kis cuki lény van bennünk. Az agyunkban. You should never have come here, true soul. Nem vagyok true soul.
Look, the harvest you see, that's at your fate. Strength, reach against the vines, beseech you. Nem vagyok, amit Rú szól. Ott van Mola. Jöjj is a haverunk. Megmentettük őket is. Yup. Didn't leave a goblin standing. Not so bad to hang around with either. Saved one of my friends from a druid with a snake. Knows when to be discreet too. I pretty much trust her with my life. A true soul with a mind of her own? How is that possible? Hát mi sem tudjuk. Engedj már el. Kösz. De szép az a zene. Because of this artifact showed Jaheira. Azért nyomnék egy mentést. Már legalább haladunk. Én megmutatom neki, én bízom benne. Csak Karlak élt egyet, a többiek nem. Ez van egy ilyen pigyóm. Nagyon menő. Kipukkantak kis kukac. Tell Jer everything you know about the artifact. So far it's been lifesaver. He's hoping you agree. Your guess is as good as mine. Én mindent elmondok neki. Congratulations. You've earned yourself the benefit of the doubt. Hear me, Harpers. All clear. At ease. I'll not pretend to understand what that artifact is. But I'm old and wise enough to recognize a sliver of hope when it crawls out of the dark. Tell me, why have you come here? Miért jöttem ide? Hát, unatkoztam otthon, és átjöttem ide. Tudod, hogy abszolút in Slayer Moonrise Towers. Hát én azt el akarom destroyolni. Then you found an ally in me. For that is precisely why I am here. És pontosan ezért van There's itt. food in the inn over there. Beds too if you require rest. Van ágy, kaja, pia. Aloe oil in the cupboard in case the vines gave you a rash. Settle in. Then come join me for a drink. You may just be the godsend we've been praying for. Yeah. Damon might be knocking around here, right? Várj, akkor beszélni kell Karlakkal. Gyere ide. Oh my god, soldier. That's Jaheira. The Jaheira. Igen. Azt, hogy Baldur ilyen furi. You know her? Not personally. I mean, I wish. She's an absolute legend. Years ago, over a century, Jaheira was part of a group that saved Baldur's Gate from Saravok, a Baalsport trying to plunge the city into war. My mum used to tell us stories about them. The legends who protected the city from evil. She said Jaheira was a powerful druid. Adamant. Tough. I've told myself those stories 1,000 times since. I never thought I'd meet Jaheira. She's a hero, and I was always some outer city kid. Can't believe she wants to talk to us about working together. What a day! Ugye milyen jó király. És hogy táncik imádom a Karlakot. Csak az berekedék. Te elmondasz valamit, igen? At last, we find a beacon of light amongst the darkness, and not a moment too soon. I'm quite ready for some respite. Jó. Jaj, lát egy kis fényt a sötétségben. Jó. Shadow. Not the cheeriest of inns, this place. But I suppose the mortal peril lurking just past the firelight is liable to put a dampener on the mood. Hát te milyen kis öntelszka vagy mindig. Mindegy. Whatever I expected to find lurking in this cursed gloom. Certainly wasn't this. Glimmer of hope amidst the darkness. It ain't pretty, That's one way of but it can looking take at a it. beating. You could also say it's a Jó, prime Mimi? target. It'll need to. The one pocket of light in the Cleric's gloom. magic won't hold out the darkness. Még valaki beszéljen, létszik. Nincs elég betű a tévén. Oh, pragmatism. Thy name is Shadowheart. You're not wrong, though. Best we keep our sojourn here to a minimum. Abba félsztétek? Jó, remek. Egy nagy shoving. Jó.
Úgyis majd beszélek mindenkivel. Fist Ultered. Árus. Gyere ide. Nem, mit csinálsz? Ja, jó, hogy értek én, jó. Quartermaster Tolli. Stock up while you can. I only hope I brought enough to see us through. Mati, mit van? Már van egy tonnányi bánat. Valamiket el kell nem jó semmire. Volt itt valamelyik, amik tök felesleges, nem kell ez. Nem kell a köd amulett. Baromság. Micsoda pajzs. Ezt én tudom hordani, nem mi? Jó drága is. Aj, könnyű, van olyan ruci, ami jó nekem. Rucit akarok. 1216. Ez is médium armor, nem hordhatom, de jó. De mi? Nem tudom hordani a médium armort, nem tudok varázsolni. Nem tudom hordani sajna. Ja, hogy a pajzsot, ja? Bocs. Kösz. Mondjuk nem értem nekem, mert ennek a pajzsot nem vettem sokat, szerintem nem csinált semmit. Lehet aidolni shield when a foe hits your melee attack, you can use your reaction, the knock in the prone, you will stay succeed, dexterity saving throw. Csak az a bajom, hogy nem tudok találni. Egy cucli-mucli. Mondjuk Géllel eléggé gyakran tüzeskedem. Ezt meg kéne venni neki. Csak végre nem leszünk egyforma ruhában. Mert ez a zöld nem tetszik. És én lénik a narancárga. Nem lenne értelme, nincsen tűztámadásom. Vagyis van, de az ilyen reakciós bánat. Ez nagyon tetszik. Add ide. 205 weapon. Ez nem tudom kinek lenne jó, senkinek nincs. 2 weapon fighting. When you're made attack with your offhand weapon, you can add your ability modifier to the damage of the attack. Protection from muscle. De ez tényleg megvéd, mert szerintem ez nem ért semmit. Volt ennek egyik értestvére, ami... Mondjuk ez milyen medium armor. A vámpírnak jó, ha két fegyverrel harcol. Jó, azt a rionkakát nem használom, szóval... Kösz. Kusigú. Micsoda sapi. Ez meg 12-es armakasszos. Ez nem ugyanaz, ami Kárlakon van. Ez a Scalywheel is már volt egyszer, ez sem tudom mi van, meg kéne nézni. Take care now. Lesz, ez bevagytok. Spellbook a fene. Azt nézzük már meg, hogy rajta mi assess van. 15-ös mit tud? When the Weaver deals radiant damage, they cause a radiant shockwave. Szerintem ez még egyszer nem működött. Vigyák neked scale-mate, ez is 15-ös armoros. Hogy te legyél maradj, de mondjuk neki jobb lenne az a varázslós valamit. Neki több tüzes varázslata van, mint nekem. Ja. Attól meg én előbb felpróbáltam, mint ő. El vagyok. Tök jó narancsárga. Szállj ki magadból. Úristen, de jól áll. Tök jó. Ez tetszik. Csak nem fogom használni, mert nincsen tűzvarázslatom kb. Ez a tüzes nyilvessző van. Oszt kb. Annyi meg az a reakció, amikor megtámadnak, és akkor reagálok rá, egy ilyen tüzes ujjat csinálok. És ennyi. Gélnek meg sokkal több van, úgyhogy... Pedig tetszik a narancsárga, kedvenc színem. Jó, Gél, rohanj meg, megkapod. Milyen kedves vagyok. Nekem kéne valami másik ruha, ami nem zöld. De ugye hordhatom, mert várlak vagyok. Gyere ide, Gél. Tessék. Rohagy meg, jól áll neked is.
Milyen kedves vagyok. Hey ho, ez nem ugyanaz urva, ami rajtad van, ami ott az árusnál van? Ez nem tök ugyanaz? 14-es médium armor. Neki csak médiumot szabadán venni. Majd ha szerzel festéket, akkor meg tudod színezni a ruhát. Mondjuk az se lenne rossz. Csak nem tudom, honnan szülök majd olyat. Ez nem tudom, 14-es armor class, medium armor. Nézzük csak, hol vagy. Árus nínye. Moti. Mi? Vagy ezt vegyem meg neki. Medium armor, ez jól lenne Shadownak szerintem. 1216. Baldur's Gate városában lesz árusság. Király. Ez 12-es, akkor az kevesebb, mint... majd gyűjtünk pénzt szerintem, hogy el kéne adni, amiket nem használok. Nem, azt nem adom. Scroll of Glyph of Warding, ezt se próbáltam még. Jó, ez mehet, ez nem kell. El kéne adni a baromságokat. Amik nem kellenek. Ez mi ez? Mi ez a Grease Battle, azt nem adom el. Vagy csak gyűjtögetem egy tárgyakat, de nem adom el. Jó, ez nem kell. Ez a Rusty Maci, az viszont kell. Azt ott abban az épületben el kell rakni, és kell találnom még egy másik csomó fegyvert, ami odavaló. Arra a pultra. Gélnek tanítgatódottak-e? Mint a vihar, már annyi van, hogy nem tudok válogatni közte. Miért? Ez nem kell hülyesség. Van már 2 labdám is, nagyon jó. Ez Potion of Speed. Ilyet kéne gyártani. Az a hír a fülből készül, aha. Acid Vial. Szóval van egy csomó, soha nem használok, és mégis magamnál tartok. Na mindegy. Meg kéne adni azt, amit tényleg nem kell. Ceremonial Battle X. Hogy oda adjak el, ami kell. Detective Tog, Mirror Image. Isten, van annyi nyűn állam, mint... Ez is az a Hail of Thorns, azt bírom. Csak ez nem ad, hogy hívják ott, plusz 2 bónusz armorok azt, és itt is béna az armorom. Tök gyenge. A többieknél még tuti van valami. Van egy csomó búbánat nálam, ez ki vagy Shadow? Ez nem tudom, minek gyűjtögetem mindig, ezt is itt őrizgetem. Őrizgetek egy csomó felesleges baromságot. Sharán crossbow, gityenki crossbow. Ezt nem akarom eladni, mert ha végre egyszer tudom majd használni a halszint, akkor az neki jó lenne. Ha tudja használni, hanem engem nem érdekel, azt kapja. Ki vagy kárlepkő? Az nem kell. Ez béna crossbow, az nem kell. Szóval dobálni, ezeket meg adjuk el, mert nem érdekel. Mennyi pénzed van meg, Jézus? Aztán majd megbánom, ha nem lesz armor valakinek, nem baj. Ezt nem akarom eladni. Ezt meg tudja dobálni kárlak, szóval azért nem adom el. Itt jön kis cucc. Ennyi? Gilnél nincsen felesleges baromság. Mik van még itt a néninél? Mik? Ez mi? Cloak of Protection, plusz egy armor Seamtruth. Jó rizka hülyén fogok kinézni, ezt magamra viszem, de nem ártana, mert agyonvernek. Ezt nem adom, és hát nem veszem meg, mert úgyse veszem fel. Mert a fejünkön van az intelligenciás figyula. Ez mi? Defender Greatex. Wow, és ezt tudom használni. Olyan rossz, hogy a klasszom ezt nem tudja használni. Csak a béneságokat. Jó, veszel magadnak egy palástot. Amulets of the Harper's Shield. Ja, ezt tud egy olyat, az nem külön. Még ezt kéne megvenni. 1083, de jó. Na jó, menjünk innen, néni elég volt. Amúgy miről akarom meggyőzni, mi van? Persze, anything I could take off your hands at no cost to myself.
Mire akarom én meggyőzni? Ott van így az 10. Cheeky. What? Since you're asking. Ó, de jól nézek ki Gila. Supply packot adott, köszi. És túl vagyok terhelve, ugye? Jó van. Mindjárt beszélgetünk. Palást. Nekem lesz először palástom. De ritka hülyén nézek ki, király. Marhára össze nem illő színek ez az. Várja, hol vagyok te? Folkiró. Lighting aura. Az nem tudom, hogy érte valamit valaha is. Ha vele dóztam nincs. Vagy azzal tudtam villámvarázslatot csinálni. Már van egy pár cucc, megvan. Menő. Jó, azt az izét ne tartogass már közöttben. Méle. Ezt össze kéne venni a fegyveredet. Nem tudom, még volt. Itt van a Broken Moon Lantern, ebbe kéne belepasszírozni ezt a kis izét. De őt elengedtük. Ez volt nálam, ez a Susur Dagger. Meg előtte beleraktam ezt, ez az... 4-9 damage. Nem, de vissza azt a kezedbe, ez menőbb. Oda néz, milyen szép. Hát nem szép, de szép. Ha elengedted a tündért, akkor nem kell a Moon Lantern. Elengedtem, mert én olyan rohadt rendes vagyok. Csak nem beszélgetek itt. Úgy nézek ki, mint egy bohóc ezzel a palásttal. Mindegy, ad egy kis armor class védelmet. És ott van neked a kis csengőitem. Ja, tényleg. Így azt adta cserébe. De akkor a többiek meg akkor erőszakkal belerakják, mi? Pörögtetni. First Ultred. Na jó. Érdekes, hogy világlok. Fénylek, mint a Salamonnak a töke. Gyere ide! Harper Antóni. Nem vagyok true soul. Ne. Harper Donner. Jahira seems sure of you. I hope she's right. This barricade might keep the shadows out, Megszimpatikus a but it fejem won't help valamiért. against what's already inside. Ő nem kell fákja kint a terepen. De nézd, hogy világlok, tök jó. Mindenki fénylik, mint a Salamonnak a töke. A ruháját meg letépem. De szép ez a narancsárga. Ne. Lehet lopni. Ezt mondanom kell. Blood God, this is heavy. Csak nem vagyok túlsúlyozva, de hogy... Hey! That's close enough. Nem, miért, mi van? Artifact or no, I don't like the likes of you crashing our party. Give it a rest, Alfred. We need all the goddamned help we can get. Ki vagy Harper Esius. Milyen parti? Mi van? Mit török össze? Rescue party. Megmentő Not parti. that you'll give a triple shot down, but we were ambushed by them bloody cultists. Bastards torched the pigsty we were staying in and made off with the Grand Duke of Baldur's Gate himself. Jaj. Jaj, nagyon rosszat nyomkodok, nem érdekel. Így. Egy mezővetik igazából az én és sikátoromban hangzik. Mi van? Gazemberek feljutották a disznóolunkat, ahol laktunk, és elindultak a nagy hercegével. Maga Baldur's Gate. Grand Duke of Baldur's Gate himself, ja. A nagy herceg. Baldur's Gate nagy hercege maga. Aha. Azt voltam az utalatásban, gondolom Florik tanácsos nem jutott el ide. Szóval minek állsz itt? Hát sok szerencsét mindenhez.
De a konszol Florika, akit egyszer valahol megmentettük, mert ismerős a neve. Gondolom valahol megmentettem. Sure did. For all the good that does us. She's inside. One of the ground floor chambers. Guess you need to be a god's damned counselor to get room and board around here. Közelíted az akárki. What I wouldn't give to be back in the gate. Place like this makes you miss home, hey? Azt mondja, hey. Na várjál. Szóval szélre vagyok túlsúlyozva. Ez mi a bánat nálam? Etiennek a varotja. Na jó. Hadd mozogjuk be normálisan. Kár legteleszed a szállító. Ma van 2 labdám is, tök jó. És minek cingölöm magammal? Még le kell vegyek, mert valami 80 kiló körül kell legyek. Mi a fenét adjak még át? Meg kéne ezt a sok baromságot. Mondta, hogy így jó? És mi az a nyilacska fölfele? Jel, a pajzs miatt van az a 2 jel. Érdekes. Te ki vagy? Harper Centi. Nincs idő csetelni, hát akkor nem csetelek veled. Harper Tumerill. Let's head inside. There's food and warmth to spare. Olyan nyakkörved van, mint a kutyámnak. Scratchnek. A játékban. Pont olyan nyakkörved van, ember. Nem lehet közelebbről megnézni? Ez érdekes. Pont ilyen nyakkörve van a kutyánknak. Fura. Te maci. Don't wander far. We need to talk. Igenis. Jövök. Please. Be welcome. Have a drink. Kárlek ki van, imádom. To your very good health. Darkly Disgrace-ba szobortól jött, mikor megdobtad a mentődobást. Jó. Tényleg. Persze, elsőre azt kaptam. Hát az a baj, hogy ezt nem fogom tudni megmedicinálni. You have the pardon my friend Karlak. She is very excited to meet you. Miért mondanék ilyet? Hadd örüljön meg Karlak valaminek. Jó. Amúgy nem vagyok szomjas, kösz. Jó, ígyok meg. Nem is tudom, hogy mi lesz. Tudom. Mindent tudok. Well over a century old, and yet it hasn't lost a hint of flavor. Still not quite so sure about you, though. People tend to lose more than just flavor when illithids get their hands on them. I speak from experience. There's an air about you. Something alien. Answer me true and do not lie. The parasite is changing you, isn't it? Nem tud megváltoztatni. Nem adott nekünk erőt. Vagy az erőnek számít, hogy ellenállunk a abszolútnak a hívásának. Szerintem tehát ellenállok neki, hát nem tud széjjel változtatni. Hát szerintem inkább a 2-es. Inkább mentegetek. Meg kéne újra csinálni dolgokat. Piripucs save. Tökély. Ja, inkább a 2-es. Deny the parasite has any sort of hold on you, but somehow you can't. Jahira spots your confusion, and her eyes narrow. It's the wine. I added a herb to your cup that betrays your lie. Miért lenne az hazugság, amit mondtam, hé? Look around you. Good men, good women. Stranded here, 2 feet in the grave. If we're to survive, I have no choice but to trust you. Can I? De megbízhatsz bennem. You can trust me. Good. Ennyi. Because I'll cross your heart myself if you break it. I have every reason to be cautious.
Tudom, rakod bele egy kis szerszalt, hogy csak igazat tudjunk mondani. All the way here from Baldur's Gate. The cult of the Absolute is spreading through the city. Quietly, quickly, and with unsettling deliberation. We tracked them to this ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. We tracked them to his ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. A few years back, perhaps you should have hit him murder in the first place. Ki a fenéről beszél? Who was this he? De kiről mondja, hogy if he's back? De ki az az ő férfi, nem? Miért mondanék ilyet? Fingos is kiről beszélsz. Jaj, a Kedrick Thorm, persze. Bocs. He's the leader of the Absolutists. Absolutisták vezetője. Took to building an army of dark justiciars beneath this very village. Alongside the local druids, we made it our business to see him deposed, dead and buried. But he's returned. Not only does General Kedrick Thorm live again, it seems he is no longer mortal. He has become, in fact, invincible. We met him on the road here, commanding an army of the Absolute, intent on destroying Baldur's Gate. I put an arrow through his eye myself, only to watch him pluck it out like a splinter. He healed right in front of me and chased us into the shadows. Things looked hopeless. That experience has taught me that no matter how bleak things look, there's always hope. De mindig van remény, ez az. You are that hope. Én vagyok a remény. Yeah! De menő nálunk, ott nagyon vagányak vagyunk. Szuper csapat. What do you have in mind? You think I can kill him? Hát ez egyértelmű, megöljük. Mindenkit megölünk, aki ellenség. Mi van az agyadból? Projected by your artifact, you can infiltrate his forces at Moonrise Towers, posing as a true soul. Find out what it is that makes him invincible, so we can strip him of his advantage. Once Kedrick is without his shield, the sword, together we assault his tower and put a final end to this blight. Kedrick days are numbered, I'll make sure of it. You want to make use of my infection, I want to be cured of it. Hát nem, ezt tudja, nem tud meggyógyítani ő sem minket. Senki nem tud meggyógyítani minket. Ez tök egyértelmű. Kedrick napjai meg vannak számlálva. Nyilv. Ki akarja használni a fertőzésen, meg akarom gyógyulni belőle. Meg vannak számlálva napjaim. Ja, meg akar győződni róla az én fertőzésem, meg ma akarok gyógyulni. Ez olyan durvának hangzik, nem? Jó, kötelgő vannak. Jaj, igen, minden nap én sem szó. Há, én is csipálok. Any cure starts with understanding the disease. Whatever magic Kedrick's using to control these tadpoles, it must be at Moonrise. Until then, we keep drinking wine when we meet. Okay. Folkiró! És brítsűn. De jó, mit lehet lopni? Várjál, te... Matis, hello! Rég láttalak. Welcome to our humble... Wait, are you Karlak? A lot of us were in Avernus. We saw you fighting. You were so good. Jó, Karlak menő. Yeah, I guess I was. I mean, you should avoid fighting for devils if you can. Jó szakát, köszi, itt voltál. És van, abba hagynám, csak nem bírom abba hagyni. Köszi. Bam, bam, meg wow.
Had to. Life didn't pull any punches. It was up to me to learn to take a Már rég abban akartam hagyni már 3 órája. I've been tossed around a lot too. I want to learn how to fight back too. From the look of things, you've got your wits about you. A clever mind and a bit of style will take you a long way. Fight with those, and you may find you never need to use your fists at all. In that case, want to buy a lucky ring I found? Ha! Nice try, Shorty. Keep it up, though, and you'll be scamming with the greats in no time. Scamming with greats? What kind of advice is that? It really looks up to you. That's nice to see. Hehe. Bírom azt a kis fiagyereket. Akkor egy üzletember. Jó. Csalásra nagyokkal, miféle tanács ez? Nézd, csak itt tovább is voltak, tehát verheti a nagyokat. A gyerek nagyon felnéz, ezt jó látni. De milyen a nagyokat át? Ez is jó válasz, meg ez is tetszik. Na jó. Sorry, soldier, but I didn't ask for your 2 coppers. The advice I give a thief kid from the coast is between me and them. Last light's check it out. We've gone legitimate, and Mole put me in charge. És ha másokat nyomod, akkor mi van? Nem el kíváncsi vagyok. Elzsibadt a lábam. Ne diszaprózózózózózó már. Az összes lábam elzsibadt. Inkább csak az egyik. Nem tudom megmozdítani, nincs benne vír. Áú. De rossz. Jaj, most sem mozog, yeah. Tájdalék. Imádom ezt a játékot. Itt megpiálunk. Well over a century old, and yet it hasn't lost. Still not quite so sure about people tend to lose more than just as an Arab. Answer me true and do not lie. Igen. The parasite is changing you, isn't it? De ez miért lenne hazugság? Ön nagy. Nem, de ez soha nem fogom megérteni. Leszem a lábam, jól tudom. Biztos benne, igen, ezt már beszéltük, bocsi, azt átnyomom. Ugyanazt nyomom még, Ketriktól, igen. A beszélgetés után most nem mentettem, jól kiszúrtam magam. Ugye az olyabban? Igen. Igen, azt nyomjuk így, oké, igen. Oké, ezt megbeszéltük. Ó, most azt hiszem, itt van az a csajsz, akire vadászok 1000 éve. Mentsd el. Ó, de jó. Várjál, hogy vesztem észre a kisgyereket? Amúgy most nem fogom megtalálni. Kis árus gyerek, hátal mögött volt. Ez az, gyere. Igen, ezt beszéltük. I saw you how did had to. I've been from the look of things, fight with those. Itt a karonyos. Nice try, Shorty. Keep it up, though, and you'll be scamming with the greats in no time. It is, isn't it? Hope he makes it out of this mess with his wits in one piece. I'd like to see him set up in a proper home in the city. Every kid deserves that. Don't be shy. Check it out. Nem vagyok szégyenlős. And Mole put me in charge. What do you need? Azt mondja, what the hell. You got any stock for an extra special customer like me? I'm not supposed to mention it to anyone, but I do have something pretty special in stock. A key. Kulcs. What does it look like? What does it open? What treasures await Ó, behind vajon its milyen lock? treasure lehet benne, That's for új. one lucky buyer to find out. Mole gave it to me,
and said I shouldn't let it go to just any old jackaday. Hogy mennyire adod, azt This meg tudom. is a valuable piece, so 1000 it's arany. gonna cost a lot. Szerintem most eléggé And that is kiköltekeztem. The price isn't changing. Az túl sok As most Mole haver. would say, suit yourself. Premium trinkets Mondom and én, hogy egy doodads. kis árus. Te amúgy ki vagy? Ja, veled is találkoztam valahol valamikor. Tita! Tita! Első a Tita. Várj, Tita. Gyere ide, Tita. Gyere ide. Hiss! Mindig kis ronda vagy. Te ronda, tök jó. És állítólag egy bug miatt, állítólag volt ennek az állatnak szőre, csak egy bug miatt nem látszódott. Aztán kivították a bugot, és azt akarták az emberek, hogy állítsák vissza ilyennek, amilyen volt, mert így sokkal jobb volt, mint szőrrel. Nyugi, cica. This is my territory, and you're in it. Beleléptem a territóriumába, bocsi. Az kettes jobb. I'll allow it. Egyetértve, hogy megcsodáljuk. Egyem az uzád. Which one of you are? How did you come to this place? But under the cat. Tényleg, hogy I slinked, of course. It seems like someone who knows what he's about. Heard anything interesting around here? Good of you to notice. For my part, I have noticed the cleric is a liar. She promised me a bit of milk. Do you see any milk, do you? Nor do I. Nem Disgraceful. kapott tejet. Ja, meg is tudom érteni. Nem kaptál tejet, végig tejet ígértek neked. You've had enough. Now go. Quickly. Hiss. Hisz. Aranyos egy cica. Meg lehet zaklatni? Itt a kis fészked. És elaludt. Az szép. Sleeping átúzva. Szegény cica. Mi ez, Rafael? Az ördög. Mit keresel itt a szemétláda? Begone! Don't be shy. Na jó, te az szeris. Thought you'd be 10 yards tall the way Zevlor spoke of you. Ceres, Scout. Seems we missed one another at the Grove, but the others told me how you helped us. A pity. You pulled them from one death trap, only for me to land them in this one. Mi történt? Hol van Zevlor? Eltűnt. And more than half the others with him. We were ambushed out in the cursed lands. Cultists of this absolute. Szóval Zevlort meg kell mentenünk. Begged us to surrender, but they were toying with us, making examples, and we'd had enough of taking it. Those of us who cut free just kept running till we found this place. The others, maybe the cult got them, maybe the curse. Jó, hogy az átoküz vagy az kultisták, de jó. Nem az egyes, biztos van remény. Zevlor had hope. It didn't save him. A little sense will serve us better, I think. But thanks. It was sweet of you to try. Meg is fogom menteni. Annyira szeretném azt a Baldur csajt végre. Őt itt 1000 éve vadászok rád, Alfira. You're all right. Thank goodness. I was worried they got you too. How about you? How are you holding up? I heard what happened. The people were taken to Moonrise.
Tehát nem lehet csapattaggá tenni végre? Tök jó lenne, ha lehetne végre. Hál' Istennek aggódtam, hogy elkaptak. Ez az Isten, hogy bírod is jó amúgy. I keep replaying it over and over in my head. They lined us up like dogs. Asherak was with the kids, telling them it was going to be all right. Maybe that's why they picked him. Told him to kneel. They took his eyes first, then his tongue. How did you survive? I'm so sorry. They took his eyes first, then his... Ó, Isten, kiszedték előbb a szemét, utána a nyelvét, a remek. It just never stops. Roland, of all people, saved us. He said he stayed in the grove because of you. I'm damn glad of it. Without him, well, none of us would be here. He said he stayed in the grove because of you, and I'm damn glad of it. Without him, well, none of us would be here. Roland, the apprentice wizard. Ismerős neve ki volt Roland? Roland, nem teszem be most az arca. He shielded me and the kids, while his brother and sister rushed the cultists. Cal and Leah were dragged away, along with the others. Roland isn't taking it so well. None of us are, to be honest. How do you do it? How do you keep going? Jigs. Ja, csak egyszer egy lépést teszek. I'll let you know when I figure it out. Danger is my life. I wouldn't change it for the world. I'm not gonna be there. Van egyszer egy lépés, azt You make it sound so easy. But I'll try. You've done so much for us already. Rescue the tieflings. The others might still be out there. If they're not dead, they're in Moonrise. And God's have mercy on anyone in that hell's pit. Mookie Reed. Lemaradtam a streamedről. Megnéztem volna a streamedet. Sziasztok. Elkapott a játék már megint. Már abba kéne fejezni. Ne aggódj, megtalálom őket. Ja. Hát ez Zia. Thank you. Zia, Anachron. Just be careful up there. All right? I can't handle anyone else dying. De jó lenne, már csatlakozna hozzánk végre. Mondom, csak akkor lesz a... én vagyok a folkíró. A palást nem is lehet. De ez nyomom. Most vettem ezt a gyönyörű palástot. Már jó ronda, de muszáj. Szia, spektrális atmoszféra, nyomom. Várj, nem láttátok a cicát. Itt egy cica, nézd. Cica. Már beszéltünk vele, úgyhogy most csak elzavar minket a francba. Mert olyan kedves cica. Pikan! Amúgy felkeltettem az álmából. Imádom ezt a macskát. His Majesty. Ő felsége. Gyere már! Imádom, hogy mondja. Pikan! Annyira gizda. Még egyszer. Na jó volt bele beszélgetni. Amúgy még lehet Alfirával beszélni? Watch yourself out there. Please. Igen is, vigyázzak magamra odakint, jó? Hát, hogy csak akkor fog csatlakozni, megcsináljuk a küldéjét, mi? De szeretném már Alfira is csatlakozna hozzánk végre. Rafael, a rohadék ördög, nem tudom, mit csinálni. Ja, meg kéne találnunk itt egy embert. Mi van, te kis üzletemberke? Te ki vagy? Kelly. Na, jó, beszéljünk Rafael is. Ilyenfajta szisza volt a Cyberpunk 2007-ben is. Előtte beszélgettünk vele egy jót. Hagyta, hogy megcsodáljuk, és fel volt háborodva, vagy ígértek neki tejet, és nem kapott tejet. Nagyon durva sztori. Amúgy ő itt az ördög, látszik is a HP-jából, hogy 666. Vajon mit keresel itt a szeméd? Your move, Maul. You trapped me? I didn't even want to take this one. Kalimshan rules, dear. The first piece touched,
is the first piece moved. Ó, de jó a szinkronhangod neked is. No matter where the night goes, I'm gonna lose it. Then make the sacrifice useful. Guard your Mistra, or come for my Cyric. What's going on here? Look who made it. For once, I saved your butt out there, didn't I? We're square now, Chief. Say, do you play lance ball by any chance? It's my first time playing. Itt az ősüm. A fine trap for you, Mole. It looks to me like his Cyric could be dethroned. Ott elfélelt valami. Most Gillel. He's laid a fine trap for you, Mole, but it looks like me like this Cyric could be dethroned. De közben elfélelt. Akkor az nem jó, nem? Vagyunk valahogy hagyni. El kéne érni, hogy a gyerek győzzön. Csak nem tudom, hogy... Most elfélődgél, akkor végülis nem jó az a tanács, amit adnám. Remek csomdát állított neked, Mol, de nekem úgy tűnik, hogy Circe-t, vagy nem tudom, hogy kell kimondani, le lehetne fosztani a trónról. Jelenleg igaza van, nyomást gyakorolni rá, halmozd fel a darabokat Circe-ből. Nem tudom. Fall back, protect your queen above everything else. Védd a királynőjét mindenek előtt. Nem szabad játszani az elférre, ő egy ördög. Hát amúgy igaz. Bocskodjuk, sorra miatt szottam Linzbordot. Véletlenül lökd el a táblátomat útjába. Egy székrofend. Csak nincsen rádobásunk, ugye? Plusz egy from Dexterity miatt. Az kevés. Na jó, ez az nagyon kritikus döntés, úgy érzem, el kell menteni. Most olyan Gélnek igaza van. Na jó, nézzük meg így előbb. Szerintem el fogja veszíteni a gyereke a csatát, sok csatát. The Thescan double counter gambit. Vicious. Exactly most what éppen nem I látjuk. would have done. Kárlak egyetért. Most nem tudom, miért tűnt el az ördög. How's that for Kalamsham rules? Brava. Lovely work. Hát ez szerintem bug. I see I was right to make you the offer I did. You will consider it, won't you? Most megint látjuk. Végre. A jó What a szilvert fényünk van. lovely specimen she is. A blushing apple begging to be plucked. Fú, de utána Please let me smack this creep. Én megharapom. The Thescan move suggestion was inspired. I had no idea you played. Akkor végül is most a gyerek nyert. Csak azt akartam, hogy ő nyerjen. És ne ez a kis gonosz ördög. Teskán lépési javaslatát ihlette. Fogalmam sem volt, hogy játszol. Hát nekem sem volt fogalmam, csak súgott a Gil. Rengeteg dolog van róla, amiről fogalmat sincs. Ezért vagy itt játékokat játszani. Menj vissza pokolba. Mondjuk ilyen felvágósak. Csak azért, hogy így játékokat játszani. Tudja azért, hogy itt mert ördög. Don't I? Indeed. But don't you worry about Moll. It goes without saying she still has the unconditional freedom to choose the only option she has left. Besides, I do enjoy being in this neighborhood again. It has such a rich history of abject tragedy. And tragedy, my friend, well, there's my bread and bloody butter. Miket mondtál meg itt pontosan? Mondtam azt, hogy the plenty about me I have no idea about. És azra leszek kíváncsi, hogy majd hol találjuk meg Kárláknak azt az embert, akit keresünk. Ne aggódj, Mol miatt magától értetődik, hogy továbbra is feltétlen lelki szabadsága van, hogy az egyetlen lehetőséget választassa.
Emellett nagyon élvezem, hogy újra ezen a környéken lehetek. Olyan gazdag története van a szomorú tragédiáknak. És tragédia, barátom, hát ott van a kenyerem és a rohadt vaj. De jó. Just stay away from all, you hear? Nem akarom, hogy bántsa azt a kisgyereket. De megverem. So what is the Regency History of Tragedy? Ez mondjuk érdekes az egyes. Na jó. Why spoil it? It's all out there, waiting to be discovered. Jó, de You never mindjárt know felfedezünk, what de you jó. might find if you just dig a little deeper. Azért bemondom neki. She won. She has a taste for it now. She'll be the one who comes to me. But enough about my lesser pursuits. Why bother with trifles when I'm in the illustrious presence of my very favorite client? Tell me, oh, apple of my eye, how have you been? You don't have any gills to get green around yet, but you do look a little worse for wear in this light. Suri, nézzük csak. Nagyon jó az a játék, én nem mernék vele játszani, mert végtelen órát bele lehet rakni. Pont azért jó. Alig várom, hogy megölhessük Rafaelt, de jó lesz. Tell me, oh, apple of my eye. Nem vagyok az almádnak a szeme. Szemednek az almája. Te ördög. Azt hiszi, hogy a kezünkben tart bármivel is. Nem tart sehogy se. Szóval az a szemem fényét jelenti az apple of my eye. Azt nem tudtam. Mondd, szemem fénye, hogy vagy? Még nincs kopoltyút, hogy zöld, de ebben a fényben kicsit rosszabbul nézel ki. De jó. Ja, hatalmas az univerzum, és nem tudom ki kivel van. Jaja. Néha nem egyértelmű. Ha még mindig megoldásokat kéne, én csak... Ja, hogy megfigyelj. Hogy békén. Hél spawn. Tök jól vagyok. Csá. Splendid. And yet, I have this picture in my head of you tossing and turning in the middle of the night, thinking strange things, dreaming strange dreams. And there's this little voice inside of you asking, is this my will, or is it the worms? But you have no answer, and no way of knowing. Zseni ez a szinkrong. The good thing is, though, there's only one little voice you really should listen to. Mine. Béna vagy. Úgy beszél halva. Soon. Alig várom. Fel, ördög. És elpukkantotta magát. Folkiro helping the little guy. Kato, ez inspirálva van. Szaszi vagyok inspirálva. Tesken Tactician. Ja, köszi azt a... Várjál, lehet veled beszélni? Várjátok, beszélünk nekivel. Kárlek? Wonder if Jahira ever hangs around the outer city. Maybe after this is over, I could buy her a drink. Does she drink? She likes wine. Wine then. Kicsit be van sózva. So fast. Jó van. Szóval beszéltek. There's Shadow. May the darkness protect you. Keterik, mindig Keterik, nem azt hittem amúgy, hogy nő, de az férfi. What do you him? Mit gondolsz róla? Difficult to say. A fellow servant of the Night Singer would surely be an ally to me under most circumstances. But something doesn't add up. I'll need to see where his allegiances truly lie. Jó, az csak a szokásos blabák, azok nem érdekesek? Hallod, tök jó taktikot adtál. Tell me, what can I do for you? De Tactician. Azt hittem mondasz valami érdekeset. Nem zavart, hogy itt volt az ördög? Na mindegy. Itt kell egy pihenőt nyomnunk, mert nagyon fosul nézünk ki. Istenem, ez a palás valami rettenetesen áll. Jaj, kellett meg kéne találni ezt az embert. Mollal megbeszélni kell. Nice strategy back there. If we put our heads together, I bet you and me could make a tidy stack of coin in Baldur's Gate.
Raphael's offered me a partnership already, and it seems like a sweeter deal than throwing my lot in with you. No, kid. No. Nem szabad Raphael szövetkezni, tilos. Távol kell maradt tőle. Az ő díl egy méreg. Poison? Sure. You must love the taste of it. He seems to know you pretty well. Egy trickster, ne hallgass rá. I haven't made any kind of deal with him. He's just trying to tempt me. Do as I say, not as I do, right? Got a lot of that from Zev too, and he was a walking pile of imp shite at the end of the day. Look, you saved us. Not knocking that. But after you left, Zevlor lost his nerve. Gave up the fight. I won't. Now there's no grove, no coin, no one taking us to the city. I'm not letting my crew get eaten by shadows. Maybe I'll make a deal, maybe I won't. But it'll be my choice, not the devil's, and not yours. Oké, akkor itt te választasz. Hát egy fene. Van ez egy felkiáltójel. De jó. Imádom a felkiáltójeleket a fejük fölött. One of the worst things about getting old. Watching kids make the same exact mistakes you made. And knowing there's absolutely nothing you can say to change their mind. Then again, Moll's a hell of a lot smarter than I was at that age. Maybe she'll Mi figure it tényleg? out. Nem figyeltem. De tényleg. Ó, Jézusom, de jó. Nem lehet erről a játékról leszokni, nem lehet abba hagyni. Még megnézem, ott mi van még, ott mi van meg, ott mi van, ó, és arra mi lehet. Was helpful, so smarter than I was at that age. Maybe she'll figure it out. Amúgy szerintem nagy esélyek indult, hát nálam gotty. Egyértelműen gotty. 100%-os gotty. Szerintem könnyedén meg fogja nyerni. Csak úgy mondom. De nem tudom, Moll, ő lány. Nekem nem tűnt lánynak soha. She clever, frightening so. Ja, amúgy okos gyerek. True enough. She'll go far in the city. We've just got to get her there safely. Oké. Jó, azt is megbeszéltük. Molocska. Ugye nem akarsz más mondani? Wonder if I could con some gold off that cleric. He? Ja, jó, semmi, azt hittem mond valamit. Jaj, te vagy róla. Isten, kinyílt az ajtó. Mi a jó? Normális, hogy rám nyitottad az ajtót, te szemét. Nem már, de mi? Ne vicc, mi, hol? De hogy? Hogy tűnik neked kislánynak? Hát nézd már meg, hát úgy néz ki, mint egy lány. Már láttam ilyen kis szarvas emberkéket, és azokon látszott, hogy kislány. Moll, hogy lehetne már lány? Ezt láttam, hogy sínek mondták, de ő lány. Jó, hát akkor legyen lány. Nekem mindegy. Mit csináltak itt? A Roland? There's another bottle Fel a of gangja miatt? Arabella Dry back there. Put it on the bar, then piss off and leave me alone. Jahira said we should serve drinks, but that Ide. we shouldn't Az a nevet, hogy serve ide. drunks. Jahira didn't save your ragged little tail Őket is from the ott cultists. megmentegettük. Öndögény. Közben ránk csapogatják az ajtót. I heard you smell the cool to the kids, right? You need to lay off the liquor. Leszel, beszólok neked. Tök részeg vagy. It's you. Szia. Don't you get tired of telling people how to live their lives? Akkor így el. Nem voltál ilyen If you're here dióta. to save the day again, you're a little late this time. After I said you risked everything to save her and the kid. I tried. Maybe she'll write a ballad about me. She can leave out the part where my brother and sister were dragged away screaming while I was saving the orphans.
If you hadn't filled their heads with all that self-righteous heroic crap at the Grove, none of this would have happened. Nem. Csak ott vannak ilyen fajta emberkék. Ugye, mint Kárlak is. És vannak a tieflingek, ugye nekik vannak ezek a szarvaik, ősi tiefling, ha jól rémlik. Ugye, meg még volt egy másik, van egy csomó osztály, klassz. If you hadn't filled their heads with all the self-righteous erotic crap, the Grove, none of these would have bring them back, stopping the pay. Tudod, hogy hol van? Dead for all I know. Or in the cult's tower with the others who were taken. Zsereszkod tieflings. Én megmentem őket. They're my responsibility. Jézusom, nyugodj már le. You go save the world. Or your own arse. Or whatever it is you do. Részeg vagy ember. Fix this. Vé. I don't need your help and I don't need your pity. Nincs pitim. Elfogyott. Umi. I tried telling Mr. Roland that he'd had enough too. He didn't like it then either. Hát, ja. A részeg a hülye. Mindegy, igye le magát. Harper Bóra. Good to see you're still breathing. It's the best we can hope for. Na, te tök jó fej vagy. Jó, Mollal beszéltünk. Várj, itt a másik gyereket kergetem. Ide, gyere ide. Ide. Ide, gyere ide. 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 Várj, megvan. If this is about Roland, go away. Csak Grump. He called me a ragged little devil. Ó. De ő nem úgy értette. True, but I don't think he meant it. Very observant of him. He does exactly what you are. Next time, calm him, Baldur. Then he should say sorry. All I did was tell him he shouldn't drink anymore. It was for his own good. He can barely stand up straight. I don't give that's a dangerous thing, all the uncontrolled power. Stop interfering, just stay out of this way and mine. Nada is. Yeah. He did save us after all. Anyway, it's his loss. Mit értesz azon, hogy az ő vesztesége? Mi történt? Mi? I found this book. Milyen könyv? Old, dusty, full of strange lettering. Pretty sure it's magic. I was gonna give it to Roland so he could learn new spells, you know? Beats drinking till he forgets the ones he knows. Megnézhettem. It's for Roland. Jó van. Most kell egy save. Meggyőzöm, győzöm. If you give it to me, I'll make sure he gets it. Give it to me, your breath now. Do you really want to give it to him after how he acted? Deception. Szerintem az jó lenne. Már a bónusz. 3-as. De szép 3-as dobtál. Majdnem 14. Köszökölt bonyeg. De tisztára szír vagyunk inspirálva, hogy olyat dobok. Vagy az 10. És hat, az 16. Meg 3, az 19. Wow. Fine. He'll probably hate it anyway. Here. Köszi. Anyway, I'm sick of talking. You can go now. Bye-bye. It's okay. Meg lett eleged. Way of the Wanderer. Jaj. Inventoria. Meg lehet keresni, úgyhogy könyvek. Létezt. Jó lesz. Way of the Wanderer. This book is relevant with the entry. Már nincs hangom. Szíjerekedek. Mutaj. Most csalok egy kicsit így. Gyere, fordító. Hogyan közvetítsem azt, amit mélyen magammal tudok, hogy igaz legyen?
Mert csak behozhatnám mindannyiatokat, akik ezeket a szavakat olvassák ebbe a fejembe, ebbe a szívembe, egyként érezve magukat. Talán akkor meg tudnám mondani azokat a szavakat, amiket nem lehet leírni. Azaz otthon, nem otthon, ha csak nem vagy messze otthon attól. Ez a szerelem nem szerelem, ha csak nem szabadít fel. Hogy az ég végtelen nagy, amíg mindig látod. Van értelme? Azt hiszem nem. De talán ezeknek a szavaknak a peripatetikus ütés olyan ritmust teremthet, amely megközelíti a láb örömét az úton minden előtt. Everything right. But perhaps the persipacy pattern of this world creates some rhythm experimenting the joy of the feet the road with Isten. Frenetikus. Mi kellett nekünk annyira ez a könyv? Mindegy. Pitipatika. Már régen akartam, csak nyomja vagyok, és mindig elfelejtettem. Ja, ez velem is előfordul, ez nem baj. Köszi a követést, azt a csű. Aj, Kárláknak hol lehet az az ember, akit meg kell keresni? Lehet, hogy az emeleten van. Itt mindent bejártam szerintem, vagy kint van. Jassz van erre. Mi folyik? Ez ki ez? Fiszter a hír. Fiszt aburi. Fitzgerald. Artkullag, és a felett töröpköd valami maszat. Konzelőr Florik. Florik kancellár, akit megmentettünk. Még a első mapon. Valakit énekel. Wow. Artkullag katatonikus állapotban van. Ó, szegény. Fisztjellár. De jó. Énekelget. Jó, majd mindjárt jövök. Akkor nézzünk benne erre, meg arra, meg amarra. Ti-ti-ti. Ti-ti-ti-ti. Ezt ki lehet nyitni? Hát ezek mondjuk béna ruhák. Várjátok ki, vagy kihallgatjuk őket. Harper Barattons. De hogy az a másik felett közben belemászik. Harper Eindél. Várja, téged mentettelek meg, gyere csak ide. És titeket, Harper Brantos. I'll be honest, didn't think we stood a chance. Not till you came along. Jaja, ennyi? I'll be honest, didn't think we stood a chance. Jó. Te akarsz valamit mondani, Harper Elindél? You were something else out in the shadows. Won't forget it, that's for damn sure. Majdnem megevett téged az a kutya. Ti-di-di. Lehet valamit lopni? Plum, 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 plum. Oké, mit csinálsz ott a dobozon? El vagy? Jó van. Lehet, hogy kint lesz az az ember, akit keresek valószínűleg, mivel Kovács. Ja, tutira. És arra mi van? Tudom, hogy nyelvogat valahol egy cica. Ez lehet, hogy csak ő felsége cica volt? És nincs itt másik cica? Jó poros az a hely. És itt mi van? Egy láda. Ne, az nem érdekel. 4CP, chopped cheek 3SP, daily special, inquire. Remek, köszi. Narrátorhang. Nincs benne semmi fene. Várj, ezt a gyertyát gyújtsuk meg. Tiszta romantik lesz. Use. Remek. Nem romantik. Izabel szobája az ki? Akkor betörtem. Ki az az Izabel? De jó. Viszont kint kéne még megnézem valamit. Minusz egy HP, jó, akkor nem ugrok le. Oké. Használom akkor a lépcsőt.
old fashion. Verjetek ki vagy. Állj meg. Midja, hő. Ne, talkolni akarok. Talk. Take it easy while you can. We'll keep the watch. Jaj, ti ilyen vacsolósak vagytok, jó van. Örömök. Lépcső. Tin, de szép az a zene. Tin. Isten, az a palás elhányja magam annyira ronda. Meg kell találnunk Kárláknak azt az embert. Jó, veletek mondja, beszélek. Harcosodnak menő a páncélja. Az enyém. Az csak ilyen lengerúam a varázslóknak ilyen lehet, és hát varlok vagyok. Ő meg a varázsló. Jó menü. Tök jó narancsárgó lucia van, de az előtte felpróbáltam, mielőtt felvettettem vele. Nekem kéne valami más ruha, meg neki is kéne valami jobb. Mondjuk elég menő nézel ki. Harper, Tumeril, még akarsz valamit? Az annyira vicces, hogy olyan nyakkörv van rajta, mint a kutyánkon. Várjunk csak. Amúgy ha azt nézzük, hogy néz ki, mint a kutyánk. A kutyánknak is ilyen színű, amilyen a haja, olyan színű a kutyánk. Lehet, hogy ő igazából a kutyánk, csak álcázza magát. Nagyon furcsa, hogy tök egyforma a nyakkörvük. Lehet, hogy Scratch. Valójában ember. Milyen mentségpáncélos sajszi? Ő Shadowheart, árnyékszív. A sötét asszonyságot szolgálja. Valami árnyék. Sári istenség. Valakit. De szépen mondom. Én meg Kárlek, ő a legmenőbb. Rajtam nincs is armor, ez csak ilyen lenges szövetruha. Annakról meg... Jézusom. Megtaláltalak végre? Úristen, végre. Demon 1000 éve kéréslek téged. Nem tudni beszélni mágyát. Mondom, hogy nem vágom. Végre bele tudjuk építeni a fémet. Ez annyira jó. Végre. There's something I need to tell you. Well, two things. Good news and bad news. A rossz hír meg a jó hír, ajajaj. Előbb a bad news. Good news, please, my good man. Jaj, nem már. One more piece of infernal iron to craft an insulating chamber that can make it possible for Karlak to touch people. Hát védni az embereket, ez az. Oh my god. Hogy örül? It's really happening. It's been so long. We've got the iron. Let's do this thing. Hang on. I think you'll want to hear the bad news too. Yeah, sure. But first, Jobb lett volna a rossz hírt meghallgatni, én úgy szoktam. Please. Kárlek. Ja, persze odaadom az árát, hogy a viharban-e. Well, all right. This shouldn't take long. Azt így is muszáj belerakni Kárlakba. Az ördögi nagyon odaig van meg vissza. Igen, mivel mindenkit fölgyújt, aki hozzáér. Mivel nem működik rendesen benne az a szerkezet, ami működteti őt. Magából installálja a fémet. Vagy ilyen gépi szerkezet szíve van. So did it work? Only one way to find out. Kiderítjük, hogyan működik. Na gyere, Kárlak. Lay hand on her. Pull her into... Akkor ölelést kapsz, gyere ide. Gyere, Kárlak. Na jó, nem gyulladtunk fel, ez jó jel. Thank you. Szegényke. Vádom, Kárlak, ott a legjobb. Hogy örül? I can't believe it. Igen, mindegyikünk agyában van egy kukac. Thank you, Damon. Thank you so much.
It's the least I could do. Mivel megfertőztek minket, és hát kb. Mindenkit. There's something I need to tell you. That engine of yours, it's contained for the moment, but it's just too hot to exist here in the material plane indefinitely. I know you know that. Túl veszélyes, hogy ebben a világban létezzen az ők is. There's a cure. Cucca. I wasn't making any headway with the mechanics, none at all. The environment here is just too cold to sustain metals like the ones inside you. You have to return to Avernus. For good. Vissza kell menni Avernusba és a pokolba. Burn you up from the inside out. And sooner than you think. The minute I set foot back in Avernus, Zarya will force me back into service. I'm not doing her bidding again. I'd rather die. I get that, but don't rule it out. The world just might be better with you in it. Even in Avernus. I won't stop trying to figure out a cure, but at this point, I think we all have to face the inevitable. Szembe kell néznünk az elkerülhetetlennyel. Még ér is fel akart robbani, mégis jól van. És mi van? Jó. Take you demon, we'll have to make the inevitable. Imádom ezeket a szavakat. Jaj. Mi van? Akkor az elkerülhetetlenné kell tennünk. Az aztán értelmes szó így. Nem nagyon baj, kitelek egy olyan, de ezen a ponton azt hiszem mindannyiunknak szembe kell néznünk az elkerülhetetlennel. Köszönöm, Démon. Az elkerülhetetlenné kell tennünk. Az jó, nem? Ugye? Azért imádlak, Kárlak. Kő. It's been my pleasure. Good luck, both of you. Look after yourself, all right? Jé, végre belétszereltük azt a fémet megint. Jéhely! Ezt nyom meg. I've definitely seen that ox before. Has the same strange look in its eye. Azok az ökörök, majd mindjárt beszélek velük. Ezt fel akarom nyomni. Lehet, hogy izélget. Na jó, beszélgessük, Kárlak. Már így egyszerűbb. This is the best day. Hogy örül? The best day. Ugye? Többször nem mondom ki azt a két szót egyszerre. Örülök neked, Kárlak. Kárlak, I'm worried about that what they will say about your engine. We need to get you back. Aztán mondom neki. I'm so happy for majd me too. kitalálunk valamit, biztos meg lehet javítani őt is. Someone to cuddle up to tonight, and I'll be the happiest woman on the Sword Coast. What about demon said about your engine? We need to get you back to Avernus or it's going to blow. És miért mondjak neki ilyet? Végre megszabadult a pokolból. Anyone in mind? I'm so happy for me too. No, I just need to find someone to cuddle up to tonight and... Kire gondolsz? I'm not sure. Depends who's got me in mind. Gyere Withers én. was giving me the old eye the other night. Then again, maybe it was just an old eye. White was giving me the old eye the other night. De fúj, nem át, Csonti bácsi, el akar szélni. Szia. Muszáj lesz ezt megmondani neki. Na jó, legyen. Listen, I'm never going Tudom, hogy nem back. mész vissza, de én is If you akarom. said I could die right now or live 1,000 years in the hells, I'd choose to go out now with my freedom intact. I don't expect anyone to understand that. But I've been dealt a hand most people don't have to contemplate playing. I don't expect anyone to understand that, but I've been dealt and then most people don't have to contemplate playing.
Hát ezt mindig azt fogom mondani, hogy egy csapatunk, azt mindenkinek ezt mondom mindig. Persze, együtt hozunk döntéseket, meg ilyenek. Csapat vagyunk. Not always. Not this. I'm sorry. Mi? But this Miért? one is mine. But I don't want to talk about this now. Na, most ez szomorú lett, nem már. I've been given a huge gift. I can touch the people I love Meg for tudja the érinteni first az time embereket, in a akit decade. szeret. Egy évszázadra And miért for nincs the meg ez? first time in a decade, there are people I care about all around me. Let me enjoy that. Please. Jó, bocsi. Ja, de csak most, ja. Persze. Thanks, Minden. soldier. I just want to celebrate this. At least for a little. Mégis érdemled. Egyem a kis zuzád. Ahogy még akarsz mondani valamit még? Soldier? You got your second upgrade. Ja, hogy mi van? Jól I got érzed magad? something back. Something I've wanted for a really long time. When I touched you, I felt like a real person. My heart was racing, but I didn't hurt you. I don't have to be afraid of myself anymore. I don't have to hold back. Not sure the world's ready for unleashed Karlak, but it's getting it anyway. Thanks to Dammon. Thanks to you. Thanks to fate. Oké. Úristen, mi van még itt? What about with the missing about your enjoyment surviving the material plane? Ugh, I don't want to think about that now. Misery always overstays its welcome, and joy leaves too soon. I'll cry later, but not now. Oké, és ez most nem. Oké. What will do you with your newfound freedom? Touch! Touch everything! Touch everyone that'll let me. Shake hands, dance a waltz, maybe even kiss a face or two if I find a good candidate. The world's my funhouse. Ez jó. Ja, örülök neked. Gods, me too. For every knock we take, I feel like I get a little treat just to keep me going. Oké, akkor ennyi. Ugye nincs más, várja. Lerenderízzük. Tolok. What's on your mind? Oké, ez a szokásos. Mehet egy shovel. Szépen megbeszéltünk mindent. Ne beszélgessünk az ökrökkel. It's toasty in here. Né. Itt az furcsa ox. Na végül ő is eljött ide. Ezt nem gondoltam volna. Sima ox. Glad to see you made it. I am. Indeed I am. Glad to see you made it. I need time. Én is örülök neked. I remember you from the grove with the druids. I hoped to see you again. And now I have. És hogy jöttetek át az On the árnyékokon? double. One hoof quickly following the other. Tök jó az a tájszólása. One to double, one hoof quickly following the other. Van olyan poti, hogy állatokkal lehet beszélni. Én ugye várlok vagyok, úgyhogy van egy olyan varázslatom. Egy ilyen kis trükköm, amivel lehet beszélni az állatokkal. Csak mindig el kell nyomni, és akkor amíg nem csinálsz nagy pihenőt, addig működik. Úgyhogy tök jó. Úgyhogy végül lehet beszélni, egy csomó állattal lehet beszélni, és egy csomószor érdekes dolgokat mondanak. Szóval tök jó. Sokan beszokták rakni a csapatukba azt a pszichopata készséggel operáló csávót, nem tudom, hogy hívják, te nem szoktad őt vinni. Nem, már 1000 éve nem volt a csapatban. Amúgy ő Astarion. Ki nem állhatom. Falra mászok a hülye beszél stílusától. No, still incapable. Te még mindig ilyen keseny vagy. Incapable of what? Mi van? Not for you to know. Nekem gyanús vagy. Oh, come on, you have the curiosity. Meggyőzlek. Ami nem tudom, mi van ezzel a furcsa ökörrel. Még mindig furcsa.
Oh, come on. Gyerünk, come on. 14-es, instant 20-as, easy. Well, come close. Your mind to mine. Összecsatlakoztatjuk az agyunkat az ökörrel. Ó, Jézusom, miket láttál? Jézusom, ez mi a tosz? Are you satisfied? Marára vagyok nyűzögözve. Én Rüellen pedig csak streameken láttam eddig, de eléggé tenyérbe mászó volt. Ez az a kifejezés, tenyérbe mászó. Nem bírom én se. Those are the least bowen talks I've ever seen. What are you? Amúgy mi a pokol volt ez? Lehet, hogy pont a pokol, nem? Ez mi a franc lehet ezzel az okszal? Miket látott ez? Lehet, hogy ő nem is ox igazából. Keep quiet, and you won't have to find out. Your secret letter visit is safe with me. Good little hero. De most mi van? Scurry on now. I admire your ability to graciously suffer the frustration of your desires. De mi a tök van ezzel az állattal? Jaj, mellé nyomkodók. Még hogy hagyjam. Lehet, hogy ez... Ja, neki soha nem voltunk szimpi. Már a legelején is, amikor először találkozom, akkor sem. Bújj elő, bármi is vagy most. A good brushing and a clean stall. The simple life. Is that so much to ask? Mi van? Ebből lett egy nagy trutymó. VTF. Mi van? De... Mi van? Mi az Isten nyila ez így? Mi az Isten nyila vagy? Óze. De most én nem akarok velük harcolni, most az egész tábor, dehogy nem. És demonnal is. De miért? De ők akkor most gonoszak amúgy igazából? És azért mert piszkáltam. Hát ez mi van? De én nem akarok velük harc, ez nagyon fura. Jó, szerintem ezt visszatöltöm. Fel a demont nem akarom megölni. Ja, nem sáve. Loade. Ez über fura. Lehet, hogy lesz majd valami sztori, de még valami küldi, ki tudja. Végén kiderül, hogy ők amúgy gonoszok. Ja, csak most azért, mert piszkáltam, és hát beszélgettem a tehénnel, hogy bújjon el, hogy micsoda. Aztán kiderült, hogy egy ilyen nem tudom micsoda trutymókelés bánat. Nagyon furi. Rámentek volna a bocira. I admire your ability to graciously suffer the frustration of your desires. Jól van, csá. Tüdli, azt mondja, tüdli. Nagyon furák ezek. Csak azt nem értem, hogy demon amúgy miért? You? What are the odds? So glad you're all right. Well, as all right as any of us.
A makeshift Harper's Fire might not be where I hope to set up shop. But maybe I've got something you can use anyway. And if you find any interesting materials in need of working, I'm happy to help. Én is. Interesting materials, what you mean? Hogy érted? What do you mean? I hesitated to mention this back in the Druid's Grove, for obvious reasons. But no one has earned my trust, if not you. When Elturel was dragged into Avernus, I was drafted into a devil's smithy. It should have been awful. But infernal metal is like a wild horse. Powerful, exuberant. It'll kill you if you lack technique. I can sense some. Smell it almost. Somewhere in the area. Underground, maybe. Out there in the shadows. If you find it, bring it to me. I'll make something incredible. Na, csinálnak valami incredible-t. Sounds like you had an interesting time in the house. I found this metal in a place called Greenforge. What do you make of it? Ez is érdekes. Mondom, miért nem kellett megölni. Mert egy sove. Vajon arra a metálra gondol? Vagy nyomjuk meg. Köszönöm, hogy itt voltál, jócsokat, nekem is húzni kéne. Absolutely. Rare to get your hands on this stuff. Well done keeping it to hand. Mit csinál nekünk belőle? Jó, furán, csúnyán nézek rája feléje, gyanúsan. Szemet hunyorogva. There you are. There you are. Muti. Be careful who you show that to. Mi az? It might draw the wrong kind of attention. Flaved Helldusk Armor. Remélem olyan armor, ja, nem jó gomb, amit nem tudok hordani. Heavy Armor? Haj, nem hiszem el. Nem érdekel, felveszem. Úristen, de rohadt jól nézünk ki. Oda néz. És nem hordhatom, érted? Mennyire menő már. És nem hordhatom. Megőrülök. Ja, franc vigyel. Ha lenne olyan szintlépésünk, hogy Heavy Armor Proficiency legyen, esküszöm, kiváltam. Legyen már végig. Ez annyira menő. És tudom, a Heavy Armor vajon jó, hogy hívjáknak? Na jó, vedd vissza ezt a nyomi ruhát. Neked ez valajon jó? Szerintem ő medium armoros, igen. Akkor az lézelnek jó egyedül. Neki sem jó. Meg korlátozza a képességeit. Szerintem ő neki sem jó, ugye? Azért kipróbálom, de ki fogja írni. Nézzük csak. Hol vagy? Igen, not proficiency with heavy armor. Jó. Gélnek meg egyértelműen neki sem jó. Franc egyemek pedig mennyire menő páncélzat. Meg akartam nézni az leírását, bocs. Mutika. Lesser infernal retribution when you are hit by a foe within 2 meter, it might be take 1d fair damage. Superior plate, you take a less piercing damage. Vagy az így. Disadvantage on stealth checks. Ezt nem hiszem, hogy nem tudom hordani. Még űrlök. Armort akarok, armort, adjál armort, amit... de nehéz vagyok. Need anything? De várj, ezt még lehet tovább adogatni neki. Hát akkor miért ne? It's perfect. Really. Just a moment. Aha. Moti. Zsizsag. Csináltad zsizsagot, amit nem tudunk oldani. Yeah, de... Megnézzük. Ez is heavy armor lesz akkor. Hol van? Ez volt az? Nem. Nem ez az, megvan. Filled Helldusk helmet. De várj, ez medium armor. Azt tudja hordani is, Shadowka.
vagy... Kárlak. Magical durability. Wilder has the +2 bonus saving throws against the spells. Constitution saving throws. Ja, de ez vásárolt, és ezt most csináltuk abból az anyagból, amit összeszedtünk onnan a másik helyről. Tök menő. Neked milyen sapid van? Nem tudom, mit raktam a fejedre, muti. Ez mit csinál? Well, obstacle dash, Weaver gains +1 the saving throws, then attacked. Saving throws +1. Neked mi van a fejeden? Jaj, neked ez van, ez a searching ray, pedig az tök menő. Az kell neki, mert csak. Az jó jön egy csomószor. Azt nem veszem el a fejéről. Come on, let's go! Hol vagy? Magical durability. +2 bonus saving throws against the spells. Hát ez jó lenne neki. Nézzük csak, most beállítjuk, hogy lássuk is. Toggle helmet. Na jó, beteg, ahogy kinéz. Várjál, mennyi, de akkor nem ír ki semmit, az nincsen. Na jó, az beteg. Rohadt jól nézel ki, Kárlak. Király. De én szeretem látni a kis fejedet ígyni. Toggle. Majd be lehet állítani, hogy csak dialógusok alatt ne látszódjon. Vagy egyáltalán ne játszódjon. Így. De én szeretem azt a löke fejét ígyni. Még találtunk. Szerintem még van egy harmadik nálunk. Úgy rémlik. Gyere vissza, Demon. Igen. Közé nem tudtuk megcsinálni ott a Forge-ban. Na, akkor neki kellett odaadni. Hogy megcsinálja nekünk. Das gloves, vagy Moti. Na, nem jókat nyomok, nem baj. Az is heavy armoros lesz. Nekem amúgy mi a fene van felrakva ez a New Game +2 armor klasszos? Melyik az? Mert egy furán fénylik, nem? Ja, pont az. Mi ezt fölvehetem? Ez hogy lehetséges? Lesz egy Infernal Touch. Your weapon attacks deal and additional 1 fire damage. Your unarmed attacks deal additional necrotic damage and possibly inflicts bleeding. Strength saving throws +1. Ezt fölvehetem? Hogy? Ez nem medium armor. Igen, első. Na jó, már túl menő vagyok. Már fáj. Azt úgy leszik felvehetem, nem? Várja, nem mégse. Miért piros lok? Ez a piros folyás. Várjál, megnézzük kívülről, mi van? Ja, szanaszél vagyok terhelve, jó, nem tudtam mi az. Hát jó, ritka hülyén nézek ki, de erős. Túl vagyok terhelve egy kicsit. Csak 112 kiló van nálam. Miért ez ilyen nehéz? Szerintem ezt hazaküldjük. Ezt egyelőre úgyse tudja hordani egyikünk sem, aki velem van pár pillanat. Szentukamb. Bocsi. Ezt el kéne, de ez nem jó semmire, ez a misz lesz. Nering. Na, oké. És úgy nézek ki, mint egy pojáca, de teljesen jó. Na, még beszélni kell veled valamit. Mati, mit van? Adnék pár cucli-muclit. Ez mi? Sword of Life Stealing. Ajajaj, mi ez? Light. De nekem nincs benne proficiency-m sajnos. És mi lesz a Light of P-vel, meg a Nameless Puppeteer, meg a Manussal? Hát majd meg lesznek öldösve, csak várni kell egy kis időt, amíg nem a hátam közepére kívánom azt a játékot. Ha sokat játszok vele, egymás után akkor kiég az agyam veleje. Wow! Heavy armor, de szép. Ez se hordhatott, nagyon jó. Akkor jövőre. Kösz. De easy vagy. Ez egy light armor. Ez is szép. Ja, ez van Kárlakon. Ja, ez van rajtam, ez a padded bánat. Ja, light armor, csak light armorokat hordhatok, sajna. Úristen, de jó sok cucc van. Úristen, ez mi?
Wow, splint armor, wow, heavy. Chainmail, az béna. Az is gagyi. Ezek a chainmail. Ja. Jó, az itt érdekes ez a kard majd itt nála. El kéne adnom ezt a sok baromságot. Nem, azt nem akarom eladni. Nem tudok semmit tudszal megbálni. Pedig nincs is sok minden nálam. El akartam adni ezt a használvetetlen kesztyűt. Ezt nem szeretem, ezt add el. Pedig az olyan szép volt, ezt nem akarom eladni. Emlékek fűznek hozzá, nem tudom milyenek, de fűznek hozzá. Na jó. Oké. Cseh. Megszültem. Egyáltalán maradt még aranyunk. Be kéne menni azokhoz az izékhez még beszélni. Majd ez hol volt? Mit tudom én. Ja, legalább tudom, hogy merre kell menni, hogy kajabál a gyerek. Itt volt valami érdekes szoba. Ez az. Nem tudom, történik valami, hogy ide jövök? Szia. Manipividor. He still won't speak. Just keeps going with the bloody song. Nothing of use on his person. His original writ of duty, signed by Eltan himself. Fella must be one of the very first Flaming Fist. He must know something. Let's not give up on him yet. Szia, kancellár. We believe the cultists have taken Duke Ravengard to Moonrise Towers. I don't suppose you found a way in. Még nem. Majd nem sokára. I trust you will do everything you can to free the Duke. But in case you don't find a way, I'll be heading to Baldur's Gate to seek reinforcements. The Council sent a carrier pigeon with news that the city has been dealing with absolutist attacks. The Steel Watch is holding strong. I'll request that Lord Gortash send some of them to aid in the fight against Moonrise. The curse won't harm them. Holy shit. That's my old boss. The guy who sold me to Zariel. Old bossod. Gortash, a councillor with considerable influence on Baldurian industry and politics. But he is no lord. Isten, Lord Gortash. Úristen, na jó. Az is ilyen 2 percenként mentek életék, mint nálam a falut, 4 vagy a Starfield, vagy a CP-ket, ezért főleg a pervadiszek miatt. Nálam is kb. Jó, az így. What are the Steel Watch? Mi van? Mi az a Steel Watch? Mi a fene? The Steel Watch are the future of warfare. Gondian automatons that can be sent into battle without risking any lives. Except those of our enemies. Lord Gortash had only completed work on the prototypes before Ravengard and I left for Elturel, but even they were formidable. With the Steel Watch at our backs, we can storm the tower whatever Ketherick throws at us, I'm sure of it. I'll do my best, but there's every chance I'll fall to the curse or the cult before I reach the city. Don't count on me and assume no aid is coming. Work with Jaheira. That Harper's mind is as sharp as her blade. Follow her guidance. Farewell. We'll meet again, God's willing. Szia, ott egy felkiáltójel. Ott szegényen nagyon el van. Mondd, Kárlak, mi van? So Gortash is a lord now. I'd like to clap eyes on this Steel Watch of his. You already know the story. I was Gortash's bodyguard, loyal as they come, when he made the deal with Zariel. She got a test subject for her infernal engine. I never found out what he got. This is the kind of man who gets a title. Authority. Makes me sick. Hát jöjjöttök rá, egyetértek amúgy. This is the kind of man who gets a stick. The authority makes me sick, yeah. No. But they always seem to get it, don't they? Nem.
Miért nem jött, mint mondtam? Szegényke. Most azon gondolkozom, hogy szerint mikor tudjuk magunkkal hozni, mielőtt azzal ott beszélnék. Nyomj már egy nagy pihenést. Fene fejkét. Hé? Beszélgetsz Arabellával, White? Mi van? Thou hast now a bosom companion. Take care that thou art not distracted on thy quest, seeking the comforts of the flesh. Mi van? Én akkor is visszatöltöm, ha a társamnak nem tetszik, amit mondtam. Én is szoktam úgy csinálni, de nem mindig. Néha igen. I guess we once and they get a lecture from the pile of points. Mi van? Mi van, Waters? Mi van? Én most nem értem. Mit magyaráz itt nekem? Semmit nem értek. Jaj, ezt nyomd meg. Mi van? Most már kibeltársadom. Vigyázz, nehogy eltered a figyelmedet a küldetésben a test kényelmét keresve. Elnézést. Egyszer megcsukom Wilt és egy halom csontból előadást kapok. Mi van? Csak egy pillanat volt a vében, a kövelek még nem kerültek bele. Mi van? Öltösről van szó, nem a társaságról. Amikor csak akarom, jól fogom érezni magam. A szerelmi életem nem a te dolgot, csontváz. Nem mondok ilyen csúnyat, Whitersnek, egy csomószor visszahozott minket a halálból. Sőt, nem minket, hanem Shadowt, mert volt egy csomószor, hogy leesett véletlenül. De miért mondod nekünk ilyet a Csonti bácsi? Ha miért nem lehet testi örömöket élvezni? Mi a franc? Mit tiltja meg nekünk, nem az apánk? És azt mondom neki, hogy excuse me? Nem, legyen ez a hármas. All that in time, all becomes dust and bone. Can I touch your face? No. Megint az arcod? Nem. Oh, you are no fun. No. Jól lehet veled beszélni az öreggel. Na hajrá. Köszi az itt létet. Nekem is vámba kéne fejezni. De most fog történni valami érdekes, az itt szaka. Ó, Istenem, veled mi van? Hányok tőled? Fúj. So, the untouchable Karlak is untouchable no more. I'd shake her hand, but she can still snap me in two, so probably safest to skip it. Cazador, sired 7 spawn. Me and my 6 brothers and sisters. He always insisted we were a family, even when he was carving scars into our flesh. I was one of his first. Some of the others came years later. He was a monster to us all, but did take special pleasure in my pain. He said my screams sounded sweetest. And now that I'm gone, I don't know. I pity the other 6. Jó, csá, na, végre abbagytad. Vegyetek meg észre, hallgatózom, na. Bocs. Várjál, visszagyújtam. Így jobb. If death is soon to take Karlak, she should make every moment as rich as the last. Fight viciously, roar loudly, step boldly. She must make herself known. Hé. Jó van. Csak.
Shadow. Poor Karlak. She can finally seek out the touch of another, only to be told she might not have much time left. Jó, az szokásosak csá. Amúgy miért piros itt a lábunk? Vizesek vagyunk. Nem is állunk vízben. Ja, tényleg Will. Her mind mingles with Will's, and he learns of Mazora's mission to Moonrise. The more bullshit she pours, the more of it I'm forced to swallow. Mazora set me on fiends inside and outside the Hells. She's never ordered a rescue. Gods. She makes a mockery of everything the blade stands for. Such an asshole. Children also that is missing misery will free you from the path. Thank you for sticking your neck out for me. I mean it, but I'm not going to celebrate till I'm actually free. Can already feel her scheming. She won't let me go without a fuss. Trust me on this. I thought like you have a choice though, the missing or not in the Hells. Jaj, mit mondjak én, még itt annyi lehetőség van. Valamit lehet, hogy 9000 akart ki kell szabadítani? Not a one. All that matters is that we free it. Fail, and I'm made a mindless blob clawing at demons on the front lines of the Blood War. Blood War. Ball. Fail, and I made a mindless blob glowing at demons on the front lines, the blue war. Na. I think it was egyes. And it means everything to me. I always knew what my future held, and I know I chose right. The goods have taken your father at Moonless was Florix confirmed it. Then we know our mission. All roads converge at Moonrise. Úgyis Moonrise tovább kell menni. De te amit bízol Florixban, abszolút ezzel, what do you think with your father? I was 11 when the Councillor spotted and slayed an assassin who stalked father from the shadows. I was 13 when she brought word of a goblin warband advancing on Rivington. Her keen scouting saved 100 lives that day. The Councillor's loyalty to my father is beyond question. She's as steady as Tyr's heartbeat, as upstanding as the Sword Mountains. Father's at Moonrise Towers, and we need to save him. They want violence, they want control, they want Baldur's Gate. Who better than Grand Duke Ravengard to surrender it? Who better than the commander of the Flaming Fist to dismantle its defenses? They will infect him, and the city's guardian will become its ruin, unless we put a stop to it. We can't and we won't. The shadows be damned. Ja, men någon kan vinna mest. Therefore he's making the bid for most likely. What do you make of A it? blushing apple begging to be plucked. He wants more than her loyalty. He wants her soul. Lelkét akarja? Még meglepő. She's stubborn, yes. Bold as a lamb cavorting in a lion's den. But as ambitious as she is, Mole's no fool.
One way or another, she'll see there's no winning Raphael's game, and she'll walk away. És ha mégsem? Then Raphael collects another trophy, and Mole sells her independence to the Hells. You've seen what happens when a bound soul reaches for freedom. I can't imagine what cruel penance Mole would pay if she were ever to resist that fell bastard. Na, majd ezt magunkkal kell vinnünk, csak az a baj, hogy ugyanaz a képesség, mert ugye ő is a varlok. Na, ez sok értelme nincs. Veled mi van? Mondta, hogy magadmal vihetlek végre. The shadow curse is upon us. As foul as I remember it. Perhaps even worse. But with the Oak Father's blessing, we may soon see it banished from these lands. This land is more than just soil and rock, root and leaf. It is a living being, in the form of a young fey boy, with the forest itself in his eyes. His name is Thaniel. I've met him in my meditations. But since the curse was unleashed, I have not felt his presence. He is its prisoner, I fear. And as long as he remains so, his domain will lie in darkness. But if we can find him, we can break the curse. If you learn anything of the Shadowfell, or of a boy with the forest in his eyes, find me at once. I can't be exact, unfortunately. Time and the Shadow Curse won't have been kind to any traces that would have been left behind. A living witness is unlikely, I'll admit. But perhaps there'll be an unliving witness, or some lingering echo of what we seek. Don't worry. If you find something, you will know it. Jó. Can't have been easy sending your detectives, de ezt már beszéltük. Akkor vihetlek már végre magammal, vagy ki akarok már próbálni, hogy milyen vagy akkor ott a többiekkel beszéltem, nem bírok átmenni a vízen. Nincs van itt víz. Lehet úszni. Na mostuk a lábunkat. Ugye beszélünk Gale-vel, de többiekkel beszéltem, kutyus. Várjál, kutya, itt nehéz a terep. Vagy visszahoznod végre a labdát, amúgy nekem tudja, nem? Gyere már ide. Hope you're keeping well, friend. Ja, végre. Gyere ide, Simi. Szerintem agyarászkodás kapott. Ja. Ugye tudok varázsolni. Nincsen armorot equippálva. Milyen bánat van nálam? Melyik fegyver? Na mindegy. Abban maradt a zene. Veled már beszéltem. We must press forward. Let's deal with Ketherick, then find Voss in Baldur's Gate. Jó van. Ha viszek magammal mindenkit, na mindegy. Veled beszéltem. Veled is beszéltem, jó. Macai. You smell very delicious, but I will not bite you. Na jó van, Simi. Kis hülye. Yes, fun. Nem tudom, őket nem lehet magunkkal vinni a harcba, tök poén lenne. Isten, de hülyén nézek ebben, felszerelésben, nem mindegy. Veled beszéltem már? Shah's blessings upon you. Jó, blessingelje meg a sár. Akkor csak te maradtál, Gil. I know
well the pain of seeing your life's hourglass running empty. Grasping at any means of slowing the grains as they slip inexorably through your fingers. Karlak's fate may be ordained, but her actions are not. She will make each breath count. You can be sure of that. I do enjoy our conversations. What do you need? Hát akkor jó. Itt meg csak lassan tudok mozogni. Nyé. Már. Hülye vizes terep. Na. Jó, enógőjhá, akkor enógéhá. Isten, de miért pont az ő félfel? Isten, hányoktól, na jó, gyere. Mi van? You know, I feel a connection between us. Én nem éreztem. Like we're two souls walking the same path. You might be a little naive in the ways of the world, but I see promise in you. Ambition. Azt mondom, nem vagyok olyan, mint te. Milyen naív, mi van? Isten, mi a bánatot akarsz? Mi van? Just that you have a big heart. You like doing what's right. So I was thinking, what would be the right thing to do when we get to Moonrise Towers? When we come face to face with whoever is controlling the parasites in our heads? I'm going to get rid of his worm and then get back to my life. Hát örökre úgyse lesz végre az ördögnek, szerintem. Mi van? Na. Szóval gondolkozom, hogy mi lenne, ha helyesen eljutunk a Moonrise Towerhez, amikor szemtől találkozunk azzal, aki a fejünkben lévő parazitákat irányítja. Korpusz elpusztítása gonoszságának örökre véget vetni. Megszabadulok ettől a félektől, majd visszatérek a életemhez. Mi magunk ragadjuk meg a kultusz irányítását. Hát eléggé meg kéne ezt szüntetni. Forever. Try to think outside the box just a little. Nem. Consider the parasites in our skulls and think how many others have the mind flayers infected. Hundreds. Thousands. And they're not just goblin trash. There are powerful people in the worm's thrall. Whoever's waiting for us at Moonrise Towers controls it all. But if we can take that control from them, imagine the power we'd wield. A willpower, ördögerő, I won't do it, nem csinálom. Mire akar ez belerángatni? Az ördögerő. Power is just a tool. It's people that are good or evil. And even they can be a little bit, I'm just saying, there's an opportunity here. Értem én az If we can opportunity. control the tadpoles, we can keep ourselves safe. And liberate the world from this evil. Akkor sem. So much for thinking you had ambition. Still, we're not there yet. Maybe you'll see the light. Yet. Na jó, van, elég volt belőled. Még sok is volt. Csak neked volt felkeltve. Veled mi van? Lady of Sorrows, guide us. Did you want something? Mi? Persze, hogy adnak a félfelt, nem ez felkiáltő, akinek akarod. Mi? Greetings. Szia. Szóval beszéltük. Jó, itt vagy, Kárlek. Bocsi, elveszem a véletlenül a bögrédet, franc. Én megörül neki, na jó. Soldier? Jó, akkor semmi, azt hittem mondasz valamit még. Úgyhogy miért ott vagy a parton, te?
Várj, Arabellával beszéltem amúgy. Hey you. I made it. Easy peasy. You find Mum and Pops? Sosem mondjuk neki, akkor mi lesz? Itt hagy minket. Baj, most már készen erre, szerintem nem. Szia! Majd kitalálom, mi lesz veled, nem tudom még. Per pill. Jó az a vízes is. Valaki még valamit? I do enjoy our conversations. What do you need? How beautiful it must be to know you can hold a hand, caress a cheek after going so long without. We'll get Karlak fixed up, right? There's always a way. There has to be. Ja, tuti van valami út. Then we know our mission. All roads converge at Szóval mondom. Moonrise. Szóval jó, az hagyok, aztán beszélni végig újra. You wish to speak? Jó, akkor neked is. Majd akkor egyszer lesz valami. Istenem, bírok ezen átmenni. De nehéz az a vízben járás. Pixie Blessing. Anya, nem kell az kettőt. Kis hal, még egy kis hal. Egy tojással. Tökéletes. Mondhatja, hogy tenni valami. Léci. Történjen már valami. Bármi. The voice of the Absolute is strong here. And getting stronger. I don't know how much longer I can resist it. But it's good to see you're making progress. Kösz. You took an unexpected route here. You did a brave thing. Saving those people in the grove. Hát ja, milyen bátorak vagyunk, nagyon tisztára. Bátor dolog, tehát megmondott azokat az embereket elégedve, ja. Az egyes az jó. Not everyone would have helped. It just doesn't stop. We are being bombarded by waves of telepathic energy. Wave after wave with hardly a breath between them. I almost dare not rest. Each wave a set of orders to the infected. The order for your transformation has been given many times already. Tudom valamit segíteni. Jó, az jó. I'm afraid this burden is one I have to carry alone. I just hope my powers last long enough to see this through. In any case, the Absolute knows you carry me with you now. It wants to retrieve me. Because the Absolute knows to carry me. Why does the Absolute want you? I am the only one who can resist the Absolute's influence. Hence its fear of me. Its desperation. Unfortunately, that also means it is dedicating more and more resources to my retrieval. The task ahead is monumental. But we're all that stands between victory for the Absolute and freedom for all. This is not just about you and I anymore. It has become far bigger than us. You must infiltrate Moonrise Towers,
Discover the secrets of the Absolute and put an end to it. So we can finally be free. Now I must rest. And you must carry on. Do not let my efforts be in vain. Ennyi. Mi? Kutyus. Mit aztán? Várjál. Ez nem az a gomb. Jó, amikor nem tudom, mit nyomok. Speak with animals. The dog is unable to speak through the small bag he holds in his mouth. It's okay. Mi az? I don't know. Maybe you can tell me. Potion of animal speaking. I thought of you when I saw it. It's okay. Jó kutya, simi. Rázkódos kap szegénye. Simi. De hülyén áll a kezünkön ez a kesztyű. Jó van. Ezek itt el vannak. Nye, senki nem akar semmit. Csinálsz kutyus. Na, el van. Ting. Csak aztán átugrálom azt a helyet. Tiszta víz. Always a delight to speak with you. What can I do? Nye. Nem akar történni meg az a dolog, amire várok. Franc. Na, majd legközelebb talán. Nye. De lassan tudok menni a vízben. Nye. Na jó van. Majd legközelebb innen folytatjuk. Salve. Hol beszéltem? Ott meg egy kisgyerekkel beszéltem. Ahol. Campsite-os mentés. Van kutyú. Na jó van, ezt abba kéne fejezni, most tényleg. El vagyok kémberedve. Te még streamel valaki. Fáj a mindenem is kéne egy raid perjel. Nem az betűk. Betvek. Így. Nékem egy... nem tudok írni, valaki tanítson meg. Így. Na, jó szakákat, vagy reggelt, vagy mi van? Valami biztos van. Hihi.